Sziasztok! Hello! Mi a helyzet? Mindenki jól van? Üdvözöllek! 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 Hello, hello! Aki még nem követi a csatornát, az is kövesse be! Kövessetek be YouTube-on is, TikTokon is, mindenhol, jó? Léci, kösz, szia! Nem tudom, az a baj, én ezeket nem tudom. Kérdezz meg valamelyik nagyobb admint, hát, hogy okosabbat tud mondani. Én nem tudom. Mert nem, a matek nem áll össze, tehát hogyha 15 kpp 5 misi, akkor 25 kpp miért 10 misi? Tudod, ez nem matekon múlik, hanem hogy a nagyok mit mondanak szerintem, szóval én nem tudom. Sziasztok! Hát de bevitte! Hogy ez éves tripálat kecs. Azt mondta, hogy leszarja, megyek be, gettóba vagyunk. Szólítottad? Igen, szólítottad. És azt mondta, hogy leszarja, úgyhogy most pitet fog kapni. Egyesban kell. Hát akkor... Keletére valószínű. Keletünk pitet, készkélben a kerekot. Jobbra. Csak egyet. Megy ruhabolt. Megmint a ruhabolt előtt, megy elszív. Megy tovább egyenesen. Lefordul ház felé. Jobb ház. Közzétek, melyek tankolok, az jövök. Arra mentem, erre mentél, Lévius. Erre? Biztos, hogy erre? Még nincs arra mentem, már nem látom én sem. Bazd meg. Milyen kocsija volt ennek? B1. Az nem az? Itt van előtt. Menjetek rá, ott van. Megy házi, nem helyesen tovább. Én azt hittem. Valaki maradjon előre, mert vulkánál sok meg nem tudom. Ma megint rossz irányba mentem. Itt van kérdez, patron mögött megyünk tovább egyenesen. Buszos feló. Felforgul bar. Tankolok pedig az húrana. Főpublik mellett vagyunk. Befordul főpublik. Megy Arkádiusz fele. Remélem ott vannak már társai. Szóval tudod, akkor már pitálj. Én megy tovább szolt felé, régi szolt felé megy tovább. Megy tovább itt tegyünk. Elfordul jobbra Marcus szobatós helyére. Tovább egy előtt. Mindjárt itt vagyunk gymnél. Gym mellett. Megfordulunk gymhez. Nekem pont jó lesz, érkezek. Ütközött. Nice. Doboz van. Mintha én nem ütközött. És fejreálltam, de jó. Kilőttem az egyik kerekét. Jó, az fasz van. Mindjárt borítalak, catch, várja, jó? Erre vagy catch? Itt van a P1 az Life Invadernek. Jövő közül visszaborított egy úriember, bár nem kellett volna, de mindegy. Jó van. Tudod itt a pozitív. Hozz tovább, Livius, én hozz tovább. Óóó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 ó
Szóval, nem engeded a város.
te csak kerékben ez hova jelent? Jön el, vissza volt, ott van, bal. Na lőjétek félre, na lőjétek. Na itt vagyok. Most kérd ki a P1-el azt. Meg kell a... Én elhozom a kocsijukat, köcsög leszek. Akkor elviszel? Na Mizu? Áh, az nem a lyukas kettőkörök. Elkaptuk őket, ennek a lófasz nem volt náluk. Maxi, állj meg Mori! Gyertek, eles! Akkor maradsz izni maximálra. Vigyék estét, külön a fogtál is. Kihasztom az én P1-et, hogy tudom a sesszöbben P1-re. Jeles téget találtatok. Szavasz, Magyko! David Jackson meg hol van? Ő intézi a nagy drogokat. Ja. Na. Nyugi van. Hú. Au. Ó, gec. Neked mi az van kedved? Nekem mindenhez. Hát ne is mondd, hallod. Veszélyes. De már ki mondjuk elég fura helyen vásárolja a cuccot. Amúgy tényleg ezt akartam is mondani. Hogy Tag Life-ba nyomja a csáó. Jaja. Rá kéne majd nézni. Mit akarok kérdezni? Mit akarunk menni, vagy mit akarunk csinálni? Hát szólítgatni. Ha benne vagy, akkor szólítgatunk. Ha nem, akkor lehet a rablás is. Jó van, akkor. Még egy kicsit maradok, aztán meg már. Mert mi? Hogy mész? Hova mész? Edzésre, aztán meg jövök vissza kicsit később. Ja. Másfél óra múlva. Romániában vannak edzőtermek? Nem olyan edzés. Ja, ilyen izé foci, vagy mi? Nem, kickbox. Kickbox? Mióta kickboxolsz? Nem régóta, egy fél éve. De általában a kickbox csak akkor hasznos, hogyha a másik is kickboxol. Ez igaz. Mert hogyha az ellenség mocskosan pofán ver úgy, hogy nem kickboxosan, akkor az ége. Nem, nem sem. Egy eset. Én itt vagyok a 5-ös bandnak az utcáján, gyertek errefele. Nyomjátok én is, mielőtt csak megvan, amíg vége a drop problémának, mert belehalok. Úgy ilyen szép változatos autókkal vagyunk. Mehetünk kifele. Jó. Most
Most fordul ki fel egy piros Porsche. Megy felétek. Aha. Megy felétek, mögöttetek van. Nem szólítottam fel. Mit eljön, vagy mit csinálják? Szólítsátok és... Hallod, Livius? Te fel kéne szó... De most hogy honnan jön a városból, vagy honnan? Megy a maszek, induljon a hajszá. De hülyék vagytok, hát... Normálisak vagytok, bazd meg. Egyet értek, rohadjanak meg. Hát, de melyik... Csinálja az ettel mindenemet, aztán éjjed ki magadat, aztán gyere. Most... Mi a baj? És mit kell nyavajogni? Porséval jársz, csak nem halsz éhen. Ki mondta, hogy nyavajog, ezért mondtam, hogy vegyél azt, hogy menjünk. Hát de nyavajog szépen! Amúgy el akarjuk őket vinni, vagy menjenek tovább? Tudod mit? Mivel hogy ilyen jó kedve van, vigyük már el őket. Főleg a sofőrt. GPS helyzetjelzőt elveszem az úriembertől. Kiszállna akkor a másik úr is? Ez ki ez a másik úr, amúgy mutatkozzon már be. Kiszállnál? Még nincs itt fejbe. Szerintem fejbe nincs itt. Az útról sétáljunk le, srácok. Ide, kérlek. Várjon, nem működik. Megkedtek, hogy a sétáljól én vagyok. Szia! Szia! Köszi. Hát, jaj. Fejbe nyugodtan. Beszélgessünk velük egy kicsit. Visszanyitom az ajtót az úriembernek. Kinyitnád a kocsit, légy szíves? Ide uram, B1-ben. A P1 bőri. És miért nem lehet neked békén hagyni rá? Hát a kocsit, hát át szeretném nézni, nincs benne bomba. Nem az enyém a kocsi, be se zártam. Hát honnan a faszomból tudja, nem az enyém a kocsi. Hát kié a kocsi? Kölcsön kaptuk. Hát és hogy ültetek bele? Nem loptuk, te hülye, hát kölcsön adta ezt a izét. Hogy ültetek bele? Uram! Hát honnan a... Honnan tudja? Engedd ki a kocsiból, engedd ki a kocsiból. Szálljon ki a kocsiból? Uram! Javot kívánok! Elfogtunk önnek egy autórablókat. A rózsaszín felsővel, meg a fehér öltönnyel az úr. Ellopták a Porsche-t. Na, lejövünk az útról. Most vallották be. GoPro felvételem van róla. Úristen, de itt van rajta. Nekünk is van ez egészről felvételünk. Jézusom, úristen! Meg arról is, hogy hátra van kötve a kezed, és kiszállt el a kocsiból. Ő mondta, hogy szálljon. Tehát akkor mi történt? A lényeg az, hogy akartunk velük egy kicsit verbálisan beszélgetni. Aztán mondtam neki, ki szeretném próbálni a Porsche-t, és azt mondta, hogy nem tudja kinyitni, mert nem az övé. És mondom, hogy nem tiétek, hogy ültetek bele? És azt mondja, hogy nem az övéki. Mondjuk, akkor nem az övéki, akkor ellopták valószínűleg. Nem loptuk, hanem kölcsön kaptuk egy barátunktól. Aha, erről van bármilyen dokumentum, hogy kölcsön kapjuk? Milyen dokumentum? De milyen dokumentumról beszélsz amúgy? Amúgy neked meg nem mindegy, hogy honnan van a kocsi. Elmondom önnek, hogy 10 perce ki vannak égve folyamat. Itt nyavajogva. Hát mert azért vagyunk kiégve, mert jövünk itt, mint az állat, mennénk ki parátokba, mert van dolgom, az bejössz el, én belé csattanok, semmi nem fáj, nyomod tovább, és hogy szállja ki, mert fegyver van rátok. Én! Hát bazd meg. Én! Lehet, hogy a P1-es jött ki elém, nem tudom ki jött ki. Hát nem tudom milyen drogot szívtál, de szerintem váltsál dillert. Én elvégeznék rajtok egy... mi ez? Toxikus analizációt? Hát ha szívnak valamit. Na hello? Na. Szedd le otthontas, az gyere te is még át még szembe sávba akkor. Elég barát járok. A sávon nem ért rá. Volt még egy kis. Hát eléggé barát járok. Lévius Kertónál vagy autóvárosi. Lévius a másik sávonál is volt fegyver. Nem én úgy voltam őket. Nem semmi. Szia. Mert most egy fegyverrel nem megyünk vissza. Legalábbis én nem megyek vissza. Na mit csinálunk, vagy mi van? Szóljunk azt, tesó. Na jó van. Ha akarsz, gyere ki keletire.
Jövök mindjárt, csak lerakom. Na milyen kocsit vettél már megint? Marki? Új drogot. Ja, drogot? Milyen kocsi? Drogot? Nem autó, drog. Kecs mondta, hogy gyere próbáld ki akkor, hogy mi is mondtál. Nem, azt mondom, hogy... Most megy visszafelé egy izé kocsi, srácok, miért nem infóztok? Azt nem láttam, csak gyertek. De valószínűleg szerint Bolívius. Jövök, gyere. Remélem beérem. Még nem, hát most fordultam utána. De nagyon durván érem utol fele, de... Hopp, kipitelődött! Yes! Jövünk! Szia, jó vagy? Hát, voltam már jobban. Nem baj. Figyelj már! Kiszállnál feltett kezekkel, ameddig még... Izé, szédölegsz. Ne ráncsál a fegyvert, Léci, nem szeretnék lövöldözni. Hát, szerelő vagyok, bátya. Szerelő nem vagy? Elbasszátok meg, ez egy szerelő, geci. De ne. Nem vagyok izé... Cégesre, nincs nálam semmi amúgy, de nyugodtan. Tessék. Nem, hát én elhiszem neki. Jól elszálltál, Havel. Havel? Tessék. És te meg honnan születtél ide? Hát itt néztem végig. Hát de... Hogy? Mit? A világ végén? Hát persze. Maratont futottam. Jó, menjünk tovább. Megy egy autó. Ez zöld árnyúl. Az a karácsony. Oké, és? Melyik irányba? Hát város felé gondolom. Kifele megy. Szófán. I see. Menjen mindjárt ott az. Ez jó nagy szólítás lehetett. Föl van szólítva. Jó. Hát jöttünk. Már megint mi bajhoz van? Hogy szólítod fel, hogy elsuhant melletted? Úgy szólítottad fel, te hülye? Hát, nem, én is suhantam mellette. Pitered akkor sokkal gyorsabb, mint én az a baj. Már mindjárt kicsom paletóban. Fegyver van rád tart, Wi-Fi-re! Jönnek a pajtások is! Szia! Már kaptál egy felszólítást visszább egy kilométerrel, csak gondolom. Nem hallottad a szellőtől. Biztos, hogy hallotta. Hát hallottad, ugye? Most hallottam először azonnal meg a... Nem volt nála semmi. Ja, hogy csak kipakoljuk őket? Jó, na mehetsz tovább, cső. Inkább olyanokat tudok, akinek fegyver is vannak, ott több esély van rá, hogy banda szag vagy valami. Végig már egyszer kitott kipakolt. Na, indulok. Véget meg, akkor is azt mondtam. Nem kell senkinek se szerelni? Nem meg vagyunk. Én is. Hát egy kicsi nem érte be az R8-at, ne vicceljetek már. Hát, mert szar vagyok. Na, figyeljetek már, találkozom már valahol, hol vagytok. Az autópálya, melyik város felé? Kerti pálya út. Nőval ütközünk majd a határ. Megy egy autó. Livius is megy. Csak nagyot. Mi ment még mögötte, Livius? Á, az már bent van palettóban az a helyzet. Onnan az a baj, ezt a vulkánt nem hozhatod ki. Mert? Hát szerinted? Nagyon színű. Nem a színe. Ugyanolyan színű, hát akkor még. De nem, a, nem úgy. Ember, beborultál a sáncba. Várjál, megoldom. Azt hitted, hogy a színe zavar? Hát akkor eddig is zavart volna. Várjál, megoldom. De amúgy besatúztál, én meg pont nem az utat nézem, ne haragudj. Felszerem, de akkor talán az egyik spoiler, az egyik széné. Jövök én, mi csinálsz? Bekapcsolom a propellereket, és fújják a szépen az autót. Propellereket? Szépen rárakok itt a követ. Nyomod. Legalább ne ott a legmeredekebben menjél ki. Gratulálok. Ügyes vagy. Gratulálok. Balra szinte egyenes úton mehetél volna ki. Livis, hogy vagy ilyen hülye? Bazd meg. Ha mentél volna egyenesen balra, szinte így semmilyen emelkedőn kijöttél volna. Ő a legnagyobb hegyen mész ki.
Nem vette vissza. Öcsém! 30 km per óra alatt ment. Na menjünk, ugorjunk be a szerelőtelepre. Jó. Melyikre? Hát a paletóiba. Keletőn paletó. Mondig a B1-et. Látszik, hogy román. Szia, cigány. Szia, buta román. Na, az is nézd meg. Csefás prostul. Nyimik, tud csefács. Mondtad, már menjünk szerelőszerepbe, mondom, akkor már lefüstöltetem, vagy valami. Ez a stílusos megérkezés. Ez a beszél. Mit csinálsz? Ja nem, csak véletlen volt, bocs. Jó napot, tiszteletem. Az autópályán találtam jószágokat. Jószágokat? Nagyon jószágok. Persze. Fel van rakva a DC-mre, a szub részlegbe. Ajja. Ha felszubolsz, akkor ne tudod szedni. És vegyünk egy szerelőt. És ha jól látom, van szubot, csak fel kell gyere a DC-re. Össze kell kötnöd a Twitch-el. A Discordot és megkapod automatikusan a rangot. Jézusom. Te itt vagy? Figyelj már! Te! Farmolod a manit? Farmolja a manit, kiskes. Meg leszel mondva a főnöködnek. Ezt most megmondom. Enkor, hol vagy? Csak az enyémet is szereljetek már. Ahogy nem, majd biztos 7000. Jé, bassz meg. Én feláldozom inkább a pénzt. Szerintem hát azt kéne, hogy megnézzük, hát ha van nála szerelőláda. És akkor azokat kipattintjuk. Szerencsétlen elhozott egy városi kocsit. Ment vele 50 méter. Most tényleg lesz a 7500-ért? Megállt az út közepén. Azt elütötték. Jó, én is. Hát mondom, jó van. Jó, megy neki. Mondtam neki, gyöngék elhullanak. De ezt így mondtad, ilyen... Ezt így mondtad, hogy gyöngék elhullanak? Nehogyis. Figyelme, Dani, hogyha nálam van valami másik csapatnak a helyzetjelzője, akkor ők látják, hogy én hol vagyok. Na jövök paletó fele. Szóval kíváncsiság, mert nálam van. Nem baj, kicsi, ránk jöttek attól függő. Ja igen? Egyfolyam. Akkor humán majdnem váljunk. Felszólítottam a kamionhoz. Rakjuk le a földre és álljuk körbe. Helyzetjelző. Ezt megvárjuk. Ezt mondod, nagyon jó. Nem, amúgy itt eldobom, hogy jöjjenek majd szerelem. Ebbe a frakiba? Sehogy. Promóció igen. Nincs TGF. Az enyém a fraki meg egy másik stráci. Te Marki? És nem veszünk fel csak a nagyon-nagyon régi ismerősöket. A gönnebeket kívülben megbízunk. Szóval, ja. Venni luxus. Ez ilyen nagyon családias környezet, úgy mondva. Szépen mondva. Very family friendly. Jó, vettem a ma. Mit hoztál? Jaj, nem ezt akartam átadni, bazd meg. Nem baj, ez is jó lesz. Átadok itt a legjobb rendű. Szerelőládát. Adjam vissza szerelőládát? Adjad a picsába. Itt a legjobb rendőr, vigyázzatok. Tudod, mint abban a videóban. Ah, ugyan már, tessék csak hagyni a gecibe. Ja, azt hallottam, jó. Rágyújtok már egy cigire. Kell azt. Ez jó, mi? Azt, de jó ez a Marlboro. Lerakom addig az egyik pisztolyt. Most szereztem, bazd meg. Hú, ez nagyon jó. Azt van belőle vagy 120 vagy 130. Mi? Van egy maximális, vagy micsoda? Hát a maximális. Kecs, hol vagy? Most hova menték Kecs? Csak kijöttem a publikba. Nekem ja, is adtál csirkefogót. Jó van, akkor maximálok nem adtam még. Régen is ilyet használtunk, nem? De nem csak ilyen van, két fajtát szereztem. A MM kokain, meg a izé. Csirkefogó. Aztán mondta, hogy mondta, meg még holnap jön még az elfbán. Na, indulhatunk, srácok? Mindenki itt van. Maxika, hol milyen vagy? Grafikám? Hát, fele, ilyen... P1-be. Háj!
Medium, keverve. Itt vannak a beállításaim, nézd. Most ne gyere mögötte, meg nem megy be a nyelvőt. Na menjünk, menjünk csirkefogó. Fogjuk el a rendőrt, szólítsuk fel, szólítsuk. Majd szóljatok, hogyha jön valami ebbe az irányba, mert egy gyorsan megrak a benzinkúton, veszek kannát. Audist azt ne szólítsátok már, olyan, mint ha levártak volna. Hát szegény elintézte magának. Hát ezek a driving skill-en. Többen kész magának a bányokat. Kicsit segítettem hátulról. Oké, kicsit szépen. Fessék idetszem. Nem nagyon még. A Mitsubishivel versenyzek. Ja, Mitsu olyan jót megy. Ja, elég durvát megy, de ezt tudtuk eddig is, hogy jót megy, kanyarokba szar. Pedig egy autó. Ha jön kifele, akkor én itt vagyok. Jó, akkor megy kifele egy autó. Arra megyünk. Hogy megeszi a Porsche? Látod? Nem húzott. Vannál ezek kamerát. Föl akarom szólni. Ó, jön. Ó, most jön. Be fogom érni. Megdobott egy kicsit. Felett, állj félre most azonnal! Fel. Egy fasz van rád tartva! Felett szól itt van. Meg ki is törték az ablakot. Nem ment el palettói. Hol van? Milyen autó? Hogy szirénázik? Még nem hallom, hogy szirénázna. Nem, csak gyertek. Ez nem tetszik, hogy kitörték az ablakot. Kitörték ki? De, a hátsó kitört. Az állj félre után mi volt? Állj félre, egy fasz van rád tartva. És nem tudom, hogy ennek örüljek, vagy ne? Hát ezt maga kell eldöntse. De hogy a faszba megy ilyen jól ez a Mitsubishi? Nem, hát egy sofőr van. Ja persze. Csak ez egy sofőr van, nem megy 20-szal többel. Macskó van valami. Dehogy nem, hát jobban ráfekszel a gázra, akkor jobban megy. Ha behajolsz a kormányba, jobb legyen a súrlódás, gondolom a levegőbe, mi? Ja. Meg hát ott felül a fény, nyomja a leszorító erőt. Akkor most igazolhatni, mert most van nálam jogosítvány, mert minden. Vagy mehetek tovább. Máskor nincsen? Hát van a... Általában mindig akkor igazoltatok, amikor pont nem is nálam. Hát akkor most van, akkor csináljuk. Jaj, most volt szinkronos, de ne menj át! Szinkronos volt. Szinkronos volt. Nem átmentetek rajta, úgyhogy... Engem igazoltatnak. Hívjak a a rádióról menj le, Dani. Már itt bajok lesznek. Horváth Zoltán vezérezredes vagyok. Mert milyen bajok vannak? Ne haragudj egy picit, várj. Véletlenül el lett ütve szinkronból. Macsuk elütöttem. Gratulálok. Na, most maximálisan magára figyelek. Előveszem az irattartóbot. Illetve forgalmi engedélyt. Átom ennek az irattartót, azt vegyen ki belőle, ami kell magának. Ezt rakja is majd utána vissza, jó? Rendben van. Jár edzeni és az úr. Persze. Csak azért, mert nem látszik, azért járok. Nevet szeretnék és egy születési dátumot. Orbán Áron. Jó, Szijjártó Dániel. Üdvözlet. Igen. Nem Tom Jones. Én azt hiszem Tom Jones. 03-15-95. Hát nem. Mi? Vagy na, bocs, 13-05-95, bocs. Ezt meg keverem. Én szoktam keverni a számot. Persze. Szép napot. Hát ez már korolja. Hát csak 32 vagyok szóval. Úgy nem vettem 27. Észre, hogy volt egy minimális gyorshajtás itt az autópályán, de... Hát és maga mit csinált? Hát nekem ment a villogó. Ja, értem, és ha és de maga egyből visszafordult, tehát ezek szerint nem esetre ment, hanem kihasználta a villogóját a gyorshajtáshoz. Hát, ennyi. Engem figyeltem, aztán lelassítottam, továbbra igen, is igen. Folytott egy gyorshajtást, aztán már itt is vagyok. Így van, hát... Szóval visszaélt a hatalmával. Milyen hatalom? Hát, amit a villogó ad.
Na, most mit kell elővenni az éles fegyvert? Nézd, hogy mekkora dezit elővet, geci. Ha, csak jó, hogy nem előveszem a gumibotot. Ez jó? Katos kollega, óra ne essen a valami stukjára. Pillanat, megnyitom a büntető törvénykönyvet, hogy mennyi az annyi. De akkor remélem magának is ír egyet. Hogy ne levonom a fizetésemből magamnak. A végén nem kapsz fizetést, haver. Mi pár ilyet csinálsz, akkor nem lesz fizú. De jó, mondjuk ez relatív, mert egyébként szerintem ezen a keleti autópályán senki nem közlekedik lassan, de... Szerintem utoljára 2 éve volt, hogy valaki betartotta a korlátokat. De nem kiállítottam egy számlát. Én ma tartottam, ott ment egy bolid, 3000-rel. Igen, én nem is szoktam a gyorshajtásért büntetni, mert igazából mindenki... Alátják, ez a szvatos, ez ilyen gonosz ember. Csak, hogy valami szózott az úr, ami annyira nem romlott szív, romlott máj. Hát majd én mindjárt beszélgetek az úrral, úgyis szeretnék vele beszélni, mert... Na, ezt azt mondta, hogy rájösszom. Van egy ügyünk tegnapról, amit jó lenne, ha megmagyarázna nekem. Ami nem tetszett nekem, és gondoltam, hogy nem kell általánosítani. Visszakérni az irattartalmat közben. Már visszaadtam közben. Köszönöm szépen, távozhatok? Bocsánat, egy picit. Egy pár szóra, semmi rossz indulatból, semmi közlekedés. Persze. No. Nem is az fatos kollár. Nyilván volt egy akció, itt a Route 68-on is. Történt ott egy esemény, ahol én csúnyán ártettem cseszve meg a kollégáim, és az valamilyen nem esett jó. Én elhiszem, hogy ön személy szerint sértésnek vesz egy-két rendérdelmi alkalmazottot, ahogy bánik magával. Én azt megértem, csak egy kicsit nem tudom, mire gondolom. Először... Hát volt, elmondom önnek, volt egy ATM, meg volt egy boltrablás. Igen? Na most a boltrablásból az emberkék, ez egymás mellett, és a boltrablásból az emberkék hirtelen elmentek. Bementem, gyorsan elhajtottak, még szó se jutottam, hogy ők inkább ebben nem vesznek részt, ne legyünk megkavarodva ebből a indokkal. És benéztem abban a páncélszekrénybe, ott hátul és üres volt. Na most én ezt úgy gondolom, hogy ez annyira nem volt fair, ugyanis szerintem tegnap mi találkoztunk egy párszor, és én fair voltam, amikor az egyik kollégám önnel elég csúnyán bánt. És hogy ezen lehet-e változtatni, mert vannak kivételek a rendvédelemben, aki igenis azért van, hogy normálisan tudjon beszélni, úgymond a megviselkedjen a átlag emberekkel. Szerintem önök ezt túlreagálták. Az ATM mellett azok a bizonyos emberek, akik nem mi vagyunk, indítottak gondolom egy rablást. Igen, és üres is volt utána. De várjon, tehát arra a rablásra nem érkezett semmilyen jel, egyedül az ATM-re, ezért elhajtották, kihasználták a lehetőséget. Amivel szerintem akkor... bárki is élt volna. Nyilván, akkor hiszek magának, ugyanis nekem az ottani bécsiós kollégák, meg akik oda kimentek, ezek a úgymond bevándorló rendvédelem, ez azt közölte velem, hogy mind a kettőre gó voltam. Ha nem volt, akkor én akkor ezt... Hát, hogyha egymásra volt, akkor nem feltétlenül láthattuk. Tehát a govnak jó lenne, hogy egyértelműen látszana, érti? Én csak ennyit kértem, hogy... Látnak azok az emberek, akik nem mi vagyunk govot, akkor nyilván mi megvárjuk, tudják persze, jól. Csak hogy ne általánosítsanak, hogy egy kis együttérzés legyen, hogy is. Mert így nekünk látja, kurva nehéz. Ő az egyik kedvencem. Habár néha buziskodik, de attól még a kedvencem. Hát nem tudom, hogy kitől elgettek tegnap. A kedves kollégájával, de azért... Jó napot, mi folyik itt? Hát az semmi, inkább ilyen... Egy beszélgetés az úrral, semmi probléma. Beszélget. Zavarba akartuk hozni csak. Igen, hát egy kicsit felálltam, de amúgy nem probléma. Na látja. Már buzolnak. Jól van. Nos, kedves uram, nem is tartunk fel, további jó utat és... Na szépen köszönöm. ...valasetmentes vezetést kívánok önnek. Önöknek is, kifejezetten a hölgynek. Így van. Szólok egy kicsit... Hát Csim most a hölgytől elköszön, most hölgyem, ne értse már félre, kollega. Hát csak elköszön. Kollega hölgy. Lapos a jobb hátsó. Húja föl. Igen. Majd egyszer. Jó van. Hát mindjárt úgyis kilövik keletén, szóltak mindegy. Na meg oldjuk gyorsabban, nem kell keletén. Na srát. Jó, de...
most folytassuk el a felszólítását. Na, no, I am here, motherfuckers. Jó, Bolitra menj tekre, Bolitra menj rá, Max. Az merre van? Dani, látod meg ezt a kocsit? Aha. Fegyver van rád tartva! Jaj, nem fegyver van rád tartva! Hát geci, hát nem fejszóró nélkül jön a GT vágod, azt az eset tekedik magink! Hülye rendőr, mondtam neki, csak barátkozunk. Geci, de megijedtem! Persze most beszélgetünk, de befostam nagyon durván. Hát, ki közlekedik fészóró nélkül? Itt rendes megijedtem. Az én is megijedtem, mert ott termett a rendőr. Gyere már vissza, gyere vissza. Nem tudok, sorry. Merre vagyok, srácok, menjünk segíteni. Palezó előtt. Hogy ez, hogy jöjjön ki, ezt ültözött a bautóval. Ja, az rendőr, bazd meg, már fel akartam szólítani az alul. Te vagy a kórháznál? Nem, itt kicsit tovább, gyere még előre. De ki van kórháznál? Csak az autópályán meg. Kövess. Jövök, csak le vagyok. Jó, ötközött. Jó, oké. Hát te gyertek, lőrám. Megyünk. Ez az? Ezt kell kipitelni? Fehér bolit. Az az a vörös Porsche volt, akit kiégettünk, úgy csinálta. Észre neki mész, az agyvérzés kap. Halt. Gyorsan gyertek, mert halt kúró is gyertek. Kúró persze. Hal, menjünk. Maxi, izé, gyertek. Maxima már vagy harmadszor van. Maxi, igen. Nyilkos fejre eltött. Gratulálok, az jó, szép volt. Köszönöm szépen, rendvédelemnél tanultam. Ó, de fájom el. Maxi megint esett. Lállok itt az útról, gyorsan lehúzom a honnájánál fogva az úriember. De normális habban már. Kinyitom az ajtót, kiveszem a barátomat. Hívjunk neki egy mentőt, nem? Láncomot, felcsatolom ide a... Á, beviszem ide a paletóba. Ja. És hívják rá, spoiler. Hát igazából fejlődés kapott meg az autóban. Felteszem a messzpoilerre. Megteszem átutatni a zsebét, nincs is nála fegyver. Dániel, fordulj el. Nem? Mit csinál? Vigyázzatok onnan. Honnan? Melyik oldalon? Fehér bolid itt volt már megint? Hát bocsika. Na, szia Melinda. Na, elviszem Maxint, jó? Na, akkor menjünk vissza keletire. Valaki elcserélte velem a P1-et a Porsche-re. Igen. Jól hallottam? Nem baj. Én voltam az. Úgy is megjelent. No problem. Szerintem elhagytad Markit. Hát bazdmeg, olyat káromkod. Nem károm. Nálam nincs nálam. Már. Gyertek már gyorsba. Itt pakolgatja izét. A Lévius-nek a kocsi izéjét.
hát ahol leraktad a kocsidat, Lévius, gyere már. Jövök, melyik a piros kocsi? Itt nézegeti, nem, lila. Szia, miért pakolgatod a kocsit? Ha? Nem pakoltak is. Pakolgattuk. Biztos ez? Azt hittük van benne valaki, amúgy üres a kocsi. Jó, fegyverek vannak rátok tartva, nem is kevés. Kerekét lőjed. Csak nyomjunk rá pitet. Ó, azt intézem. Én igazán rendvédelmi sem. Jaj, ezt intéztem. Látjuk. Rajta vagyok, nem megy a pit. Jó. Mi ez a kocsi? Brabusz? Mi a Brabham? Én piteltem és én repültem. Ez az... Jó van, most már elég legyen. Szépen. Kocsi. Szinkro. Szerintem élvezs. Daniel, vigyázz, szerintem belétek fog menni. Haladunk Y-kanyar felé. Ne oldalról lökjétek, mert akkor ti repültök. Hátulról. Kicsit megszóltam. Ki esett? Nem áll, hogy elrepült. Elrepült, akkor fussunk le. Nézzük, menjünk utánuk, nem szállt. Vízbe vannak. Kicsúszott, bazd meg, lefékezett. Ne ússzatok el, mert belelövünk a vízbe. A vízbe vannak azokat lőhetek? Ne ússzál el! A partra gyertek! A partra gyertek! Ismétlem, a partra! Ne lőjétek már szét őket! Hát de megy kifele! Van búváruhám, Nem mehetnek ki nagyon húzamos ideig. A sikúza valahol ki fognak jönni. Menjünk vissza autóhoz. Megkeresem a kocsit. De ezek nagyon kiúsznak. Hát unszon, aki nagyon vissza is kell jönni. Indulok hajóbérlőhöz. Jó. Nem találom a kocsit a búváruhával, bazdunk. Ja, de megtaláltam a kocsit. Úsznak a hajó fele. Egy emberünk fekszik a P1 alatt. Tudjuk, ez most. Ja, tudom. Fele. Úsztak utánok? Ki vagyok tesizve? Az a bémát, szerezőt kaptam kétszer. Én indulok hajóbérlőzben, addig úsztam után. Hozzon hajót. Na, megtaláltam a kocsit, nem találtam benne semmit. Maxnak a P1. Maxit elvisz a kórház. Viszont Maxnak a P1. Úgy tűnik, mintha valaki, itt lenne egy hulla. Ja, nincs hulla. Marki, megyek veled. De... Ez a buzi rádiózik vízbe! Na jó, van akkor... Nem baj. Nyomjuk tovább. Jön kifel a partra, srácok. Egy meg mögöttem van, és itt hagytatok egyedül. Kettő rajtam megyek, lesz mindjárt. Melyik vagytok? Úszok már oda, bazd meg. Jövök. Akkor nem megyek el a hajóig. Miért rádiózol vízbe? Láttam! Nem vagyok vak! Jövök az öböl másik oldalából. Én meg úszok oda, bazd meg, búvá. Hát de miért nem jössz a parton? Itt elég. Gyere már ki, tedd fel a kezed, ne öljelek már meg! Még őket? Látni nem látom. Dánielnek mondom. Itt van, hát gyere már! Hát geci, mi hogy nem lát? Itt állok egy helybe. Ott van, elővett a fegyő. Jövök. Meg. Halt, locsant. Másik, hol a másik? Kettő volt. Nem tudom, a vizen. Vagy egy volt? Kettő. Nem egy volt, kettő volt. De hogy csinálnak ezt, geci? Akkor ekkorát repülnek. Jövök, kiemelem a... Az urat a vízből, elkezdem kifele vinni a partra. Oh my god, mit csinálok?
Még szerencsém volt nálam búvárúval. Hát a másik az elúszott. Hogyha a másik útig felém, akkor én látni fogom, mert itt vagyok a... ennek a kis félsziget másik oldalon. Rakom az olat a földre. Mások milyen értékes szokcsokat. Nézd el! Nézd el! Még úszik felém. Egy Navi Revolvert. A GPS-t. Még mindig rádió. Ebbe találok nála a 44-es. Műszeres doboz. Marki, Navit ide adod? Aha, igen. Marki, a Navit ide adod? Igen. Halálba lőttem. Adad, rádiót. Továbbá találok nála egy zastát. Na, megvan a másik is. Fér korra lesz. Hát azt nem tudom. Ezt is elveszem tőlem, érdekes, hogy tűnik. Némi készpénz, hogy kell aspirin valakinek? Nem kell, nekem nem. Jó, a telefont, rádiót, továbbá egy paletói gymbérlet. Visszatesszem a vízre. Na, mit átszatod? Lévő szükséget. A bánákhoz. Figyelj már, nem találom a hulláját, az a helyzet. Ki is lőttem, és nincs meg a hullája. 2 kilót szabadíts meg. Na, mehetünk. Nem volt olyan mély. Remélem, a kocsinkat nem lopták el közben. Nem fog tudni rádiózni. Az hol volt a másik? Ez akit kecse elkapott, csak nem tud rádiózni, mert vízben van. Na, egy Navi Revolver miatt futott ennyire. Az egy 100-as, nem? Azt hiszem 100 000-be kerül. Hát bazd meg, az craftolni is nagyon nehéz bazd. Ez a hülye meg ezzel akar lövöldözni. Rogy, hát ez még nem találom. Ez a fegyver azért jó, mert testbe kb. Egyet lősz, és már megfogod. Hát jó. De te is még egy tap vagy. Még egy ember ide tud jönni, mert nála is volt fegyver. És nem megtaláltad a másikat, vagy mi? Mondom, hogy nem találom, de lelőttem. Jó, megyek a városkörül, először az okozó. Nem tudom, hogy hol van, mert láttam, hogy hol lőttem le, és nincs itt. Hát, lehet, hogy elhagytam, mert mérges lett azt, hogy elvitettem magam. Ja, várjál! Lelőtted, kecs? Milyen, látsz még ott valakit? Lelőtte, igen. Igen, lelőttem, és láttam is, ahol elsüllyedt, és odaúztam egyből. Bazd meg, akkor hozzatok egy búváróát, hogy fasz tudja. Nem kell, anélkül is meg kéne tudni találni. Látni kéne. Hát lehet, hogy annyira lesüllyedt a víz alá, nem? Szerintem Dániel máshogy néz a dolgokat. Hogy érted ezt? Megtudjuk, hogy mi újság vele. Ja, jó van. Nyomod. Na én megyek kecs oda le hozzád, jó? Megkeressük együtt. Elosztok. Szia te. Te mamut. Szia. Nagyon szép vagy ma. Köszi. Na megyek kecs. Gyere. Megyek a városba, sziasztok. Szia, szia. Kecs, te lőtted le? Kecs, te lőtted le amúgy? Biztos vagy benne? Biztos, igen, én lőttem le. És mi a izé neved? Kecs. Vagy megfullasztotta magát. Vagy megfullasztotta magát, tudod. Nem, mert a víz felszínén úszott. És még rádiózott is egyfolytában. Mi a kedvenc számod? 285. Nem lehet, hogy megfullasztottam magam? De hülye, neked az a neved, hogy karva. Akkor az bogaras a valamilyen külsős idémia. Jó hallom, kurva? Vagy mi? Aztán azért az, mert nem tudom. De emlékezz már vissza, nincs olyan műtes kamera felvétel. Biztos, biztos. Nincsen, mert akkor nem tudok lőni.
De az, akit itt lőttél, azt nem lőtted le amúgy. Csak akit azt, akit a kanyarba, lőttem. A kanyarba, akit ölt, azt látom. De azt, akit itt lőttél, nem lőtted le. Akkor lehet, hogy még előtte elhagyta a város, mielőtt lelőttem volna. Akkor az. Hát mert sehol nincsen. Na mindig, menjünk nem. Tovább, srácok, ne izadjunk már rá ennyire egy emberre. Jó, hát csak érted, azért elég gáz. Hát most na. Pedig lehet, hogy a város legnagyobb bűnözője volt. Ja. Azok mi vagyunk? Márki nézd, itt álltam és innen lőttem. Mármint úgy gondoltam, hogy csak utánunk, tudod? Hát sajnos van ilyen, hogy hinni csak a templomba kell, tudod. Na, meg felszültük egy Teslát. És erre jött. Gyertek át 68-as úton keresztül. Nem ott vagy már izé? Szentibe? Dehogyis. Nemrég indultam el. Na jó van. Ja, de hát ami úgy értem és az hopp, ennyi. Hopp, itt az a golf. Hát, ez most adjuk a pegénkevet meg. Hát, na mi a fasz? Mit csináltok? Kiállítjuk a transzitit a sarokra. Szerelzés közben túszatok van. Tessék? Hát ez egy rejtély. Szerelzés közben túszatok van. Jó van, engedd ne. Rejtély. Nem az enyém a túsz. Hát de nem vagy szerelő ruhában, miért szerelsz? 68-as. Hát ez jó kérdés. Dani, ezek nem szerelők, ők voltak ott a hákú mellett autóban. Na mindegy. Már. Fegyverek vannak rátok tartva, úgysem vagy szerelőrhába, így hát... Szeretek ki, légy szíves, mint gyerünk. Ugyanazt a csávót láttam. Kifel a hátsó székből és 5 másodpercet van kiszállni. Feltett kezekkel ittek, álljatok egymás mellé. Hát nézem, még mennek rabolni, úgyhogy az egyik közben szerelni tud. Hát nekünk is kéne már ilyen izé végzettséget csinálni. Szépen alaposan kontrol lefelem. Én ezt a másik urat nézem át. Egy pénztárcát benne. Egy fegyverengedély. Még pisztó is van nála. Azt leakasztom az övéről. Tovább itt a pénztárcájában is találok egy bankkártyát, illetve egy zsimbérletet. Illetve némi készpénzt. Telefont, rádiót. Ebből is viszek egyet, köszi. Némi ételt. Egy benzénes kannát itt egy táskában. Továbbá néhány. Sőt, egy doboz cigarettát. Írjunk reportot miatta, vagy ne... Figyelj meg! Készítek a kocsit. Megfogod, hogy legközelebb... Rohadjak meg, ha nem esküszöm. Vicc nélkül. Most akkor itt hagylak így. De legközelebb... Megígérem eskü. Légy szíves, jó? Jó. Nem akarom, hogy bajba kerüljél. Na, folytassuk az utunkat, srácok, jó? Gyertek. Let's go. Menjünk át keletire az izén, 68-osunk keresztül. Nem, hogy ott majd meg a publik, nem, mert megint lerakok egy fegyvert. Jó, álljunk meg akkor, nekem úgyis tankolni kell. Hát nekem is ne kell rakni egyet. Akkor álljunk meg a 68-asban, mert ott van minden. Hopp, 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 hopp. Hogy egy fegyverboltosok, gyertek, fegyverboltosok. Hát de a lila autó? Hát igen. Csak vadászni is milyen régen voltam az, hogy szerintem tavaly. Azóta nem mentem mióta egyszer, ami azt írt. Hiszem, hogy bekötve. Mit csináltál? Hát én se tudom az a helyzet, semmit, csak szokácsint vadászgattam, aztán egyszer csak kaptam a problémákat. Kérheted?
Hívjad te? Hallod, pakolok hozzád, Marki, még hozom a kemblokkos kocsit magammal. Jó, várjál, azt mondja. Na, Csomi. Jó, ennyi volt nála. Nyomjad. Random találtam ennek késkészletet, meg farkütőt. Annyi. Kesztyűbe is van helye valaki. Majd szóljál rám, Dániel, hogy adjam oda. A tárlóba rakjad. Jó, jó. Igen, szia. Máma egészen jól áll a KD. Gondoltam szólok. Jó, ja, még nem öltem egyet sem. Valakinek nincs eladó 6x6 mercie, srácok? Én még nem jutottam kórházba, de ennek ellenére 5-5 lelőttem ma. Nem tudtok valakit? Egy óra hát alatt hozzátenném. Hát tudom. Aki mondjuk 15k ppb-t adja? 15.000 ppb-ben? Na-na-na-na-na-na-na. Ameddig itt szerelek, hozzon már valaki kannát. Hozok. Szevasz, Zexike, mi a helyzet? Átadjam, vagy megtöltsem? Add ide, 3-6 hív. Addig kiállok full egyedül keletire, hát ha felszólítanak. Ez egy nagyon jó ötlet. Ugye? Nagyon okos vagy. Érted, úgyse kár. Hát, plusz még ha ránk is jönnek 10, akkor még az élvezetes is. Kell üzemanyag? Mondjuk ezt a mertét nem azon, mert benne van a sok. Hát akkor mivel jössz? Ez a picsába beülök ide. Menjünk. Na go keleti. Amúgy ilyenek egy Maxi meg ilyenek, merre vannak bazd? Maxi elment. Ja. Lévis? Minden idegbe kerül. Lévis edzés. Ó, ment város felé egy Porsche. Ah. Már nem az ki volt. Hát a catch. Nem, Macskó volt. Macskó, te miért vagy ilyen csendben? Miért? A Veloci. 6x6-os. Kes vagy Magyó volt. Hallani vagy mi? Most már hallunk. Miért kérded? Hát csak azért olyan fura, hogy ilyen csendben vagy. Nem lehet tudni, merre vagy, mi vagy, kinek a fia. Mögöttetek vagyok. Oh my god. Ne jezges. És ráadásul nem mindannyiótoknak vagy mögötte. Mert nekem előttem vagy. Még hazudsz is? Macskó. Nem. Na jó. Kiveszem már a lead, ha itt vagyok. Biztos azért nem bőbeszédi, mert elcsapott egy motoros.
Most bűntudata van. Bazd meg, mennyi van a hit is. Nagy a forgalom, bazd meg. Unyád mi az a kocsi? Nálam van. Ki mondta, hogy nála van? Itt a P1-nél. Testvére, van akinek nincsen 6x6 veloci eladó? Merci. Régen volt. 5-16 a számon, testvér. Köszönöm szépen. Szólítatok. Én kapcsolom ki, mert fikázok, meg vakarom a tökeimet, meg ilyenek, azt ilyenkor kik szoktam kapcsolni. Te mit csinálsz, Kolomper? Geci. Ember, mi a fasz csinálsz? Menj már innen a repülővel, bazd meg! Hát geci majdnem megöl az ember, érted? Mi, el akarod adni a helit, vagy mi a fasz van? Ez milyen kocsi? Nebula Turbo. Free and Drift gép. Jó. Kecs meg vagy? Persze. Ez a benzinkút mindig fölvám robbanva amúgy. Mert amikor visszajönnek másik izé dimenzióval, akkor felrobban. Na, indulhatunk? Mehet. Azt a Mercit fel kéne szólítsuk, ami jön most mögöttünk. A Brabus? Jaja. Jön a Brabus, lassítsatok egy picit. Szia, fegyver van rátartva! Úgy látszik, nem hallgatunk az első szóra. Te meg egy nyomorék. Volt velünk, de... Hát érkezett! Ez morig. De egyből megy tovább a buzi. Hogy kihasználja, hogy Brabusza van bazen? Pedig az SUV, nem? Állj félre, légy szíves, hogy van rá tartva. Mozog, mozog, mert lőnök. Lövétek, lövétek! Nem volt... Elő, mind a kettő. Nem volt a kezébe fegyver, azt bemutatott. Az lőtt volna már. Hogy mutogatott, Getty? Nem tudta elővenni a fegyvert. Előzzél nyugodtan, ha tudsz. Ne pitelj, ne piteld, ne... Te ne piteld, ember, sportautóval vagy. Üldözni kell. Ez miből van? Keci. Meg kéne próbálni elé menni. Már még fékezz, fékezz, fékezz. Vigyázz, aki majd el tud jönni, értem. Beleborultam az árokba. Kerek off. Hol? Itt a izi alagút után. Menjetek utána, másik oldalon jön ki, másik oldalon megy ki. Lőnek, lőnek! Kiszálltak, kiszállt lőnek, kocsiból. Lőnek. Szálljunk ki mi is. Bia, ott lesz a falnál. Esik, esik. Feküdj le a földre! Mit csinálsz? Feküdj le a földre! Ne kelljen már megölni! Hát keci! Elütöm őket, hogy ne kelljen őket megölni, és lőnek tovább! El vannak ütve és föláll, és még mondjuk is neki, hogy ne. Feküdjenek. Keci. Hát de bazd meg, ki akartam őket hallgatni, hát dagadtak. Mindegy, hagyjad a picsámat. Tudja, hogy valami gazdag emberek, ha kövérek. Találok itt. Meg az aspirint is. Pisztolyt, ezt elveszem tőle. Geci, de ez miért volt jó? Hát direkt ordítom, hogy ne lőjenek. Én is mondtam? Pénzt. De miután már lőttem, benzines kannát, émi ételt, italt. Dokumentumot, úgy látom, ez egy szerviz számla, jó? Figyelj! Neked kubai szivar? Kell a faszomnak. Telefon. Jó, más nem találok az úrban. Figyelj, közben én a kereportot. Lajolok az úrhozák, ez már, tehát baj. Négy, négy. És esetleg nem sikerült volna fejbe lőni. De ne lőd már a testét, hülye! Hát azért lövöm, hogyha esetleg nem fejbe lőttem, akkor majd. De nem lőhetek tovább. Hát de nehogy már föl tudják. Jó, mehetünk tovább akkor? Mehetünk. A kocsit megnéztétek amúgy?
Nem, mert... De ha megnézem akkor... Kesztyűtartót, ne nézz a csomit. Belenézek a kesztyűtartót, nincs olyan semmi. Gondoltam. Hát annyi idejük nem volt, hogy... De mégis mi is menekültek akkor? Nem tudom. Mert volt náluk pisztoly. Hát egy MK2-es, ami nem volt betöltve ráadásul. Akkor újra álljunk meg lepakolni? Jó, álljunk meg a izé palatói publiknál. Megyünk oda is. Szerintem MK2-t használom tovább. Összesen 12 műszerrel akartak minket kivégezni. Az is elég, ha ügyes vagy? Várj, addig lerakom a CLS-be. Na, én meg beugorok szereltetni, jó? Mindjárt. Na, a Colin McRae is ilyet. Így van. Kedves számot. Adom. Egyetem bére telefonom. Várj, hadd jöjjön be a telefonom. Jó. Hát tudod te neki utalni, aztán majd adottalom neked? Jó, úgyis jó. Hello. Szia. Segítetek? Viszont most már nem majd én intézem, srácok. Mászter elő. Ah, hagyjad, ma úgyis két telefon. Jó, a komputeremet szépen rádogom ide a gépjárt, mire elkezdem kiolvasni belőle hibakodókat, találok benne kettő darab hibakodót. Egy izomanyag szűrőt, meg egy olaj szűrőt, azokat majd szépen kicserélem. Aha, azt... Ne csodálkozz, ez ilyen... Jó. Ez egy feature, nem hiba. Jó, értem. Ez egy különleges autó. Az. Ide jövök a szekrényhez, kiveszek belőle egy új olajszűrőt, meg egy üzemanyag szűrőt. Van a műszerfalon egy olyan gomb, hogy minigun, és akkor az elején meg a hátulján is előjön. Meg tud ilyen proximity-ket tudja. Az nem semmi. Jó, szépen ide jövök a gépjárműhöz. Kiveszem belőle a régi olajszűrőt. Akarom mondani, kiveszem a régi olajszűrőt, kibontom az újat, szépen beleteszem a helyére, visszatekerem, ráteszem a tetőt, jó. Kiveszem a régi olajszűrőt, üzemanyag szűrőt, beleteszem az újat, szépen visszatekerem, összedugom, meg is vagyok. Jó, meg is vagyunk, uram. Arra a gépjárműre is kell. Többivel. A hárommal? Kettő. Nem, azt a Mercit az intézi, hogy hívják a gazdája, a másik. Azt majd intézek, én mindent mondjad. Ja, akkor 7000. Akkor összesen 7000, jó. Ja. Ne, te ne küldjed, 7000. Majd én küldöm. Te a nem saját kocsidra küldjön. Nem baj, jöhet, mondom. Jó, a Laci bácsika, ne ordítsál. Mi a kedvenc számod, szerelő úr? 512. Mosás, szerelés, minden lesz, tankolás. Rám. Talán a komputeremet szépen rádogom ide, gépjárműre elkezdem kiolvasni belőle hibakodókat. Én napot eladó a gépjárműre. 3 darab hibakodót, 2-t kitörlök. Micsoda eladó? Felesleges. A kocsi. Meg egy turbo ellenzék nyomást mértem. Azt majd később fogom majd összekelni. Hát... Alkutható, de... Aha. 2000... Na milyen? 25000 piros pont. Azt a hat. Nagyon szépen köszönöm. Úgy de kedves, hogy ciao. Szép napot! Ciao, én is azt mondom mindig. Jó, ez tökéletes, Bástyán. Jó, komputeren ezt szépen adagom itt a gépjárműre. Világos kék kerék. Na, mehetünk? Majd most úgy, bizott. Mondd már meg, hogy most miért nem akartad, hogy ők seprűt fogjanak? Kicsodák. Legalábbis az egyik őjük. De kicsoda? Hát aki ott alkotott az előbb, amikor le kellett mi nem ilyenek lőni. Vagyunk. Hát jó, hát de azok után, hogy még meg is mondjuk, és még kettő tárat kiereszt. Ez nem elektromos találkozó, ez te. Elég gáz. Nem kell tankolni, more. Na jó. Ja, a cserébe meg nem kanyarodik. Pedig most vettem, geci. Ingyen élő. Nem baj, nem sokára szólok a polgárnak. Kihibázott. Meg neked is azért töltőállomáson kell állnod. Na hálás Isten. Hallod, Nikó, figyelj már. Nem tudsz valami... Nem tudsz valami egyedit eladóba? 50 ezerbe? Áh... 50 ezerbe soha nem találsz. Mindenki a nagyra tartja. Soha nem találsz 50-be. Hát 100-150.
elmondom, igen, hogy úgy tudsz egyedit venni 50-ért, ha még rádobsz vagy KP-t, vagy izét. Igen. Vagy pocsit. Nagyon elmentek agyilag a srácok, szóval. És mert ez a kocsi plusz az 50K-je nem lett már? Hát az 75K-szám, vagy 70K-szám. Próbáld meg hátha. Hát ha valakinek kell nagyon ilyen autó, akkor lehet, hogy... Az a baj, így már nagyon nincs értem az egyediknek, most már nagyon a kinézet számít csak. Hogy egyedik. Miért lenne? Hát a kinézet a lényeg. Hát oké, okay, érted, csak már... Kanyarodjon jól, nekem ennyi kell, nem kell 300-al menjen. 300-al már semmi nem tud le van korlát. Na úgyhogy 75-ért szerintem már bőven adnak el egyedit. Úgyhogy ha mondjuk hát figyelj, próba szerencse applikáción kirotyogtatsz, hogy ilyen ez az ajánlatod, szállt, ha valakinek jó lesz. Hát látom, ilyen nagy ferkákat árulnak, bazd meg egyedit. Ja, hát mondjuk azok az egyedi ferkák, ha getsz, inkább ülök be ebbe a Teslába, mint abba. Maradjunk annyiban. Miért az olyan szar? Hát mondjuk ez így. Hát nem a legjobb. Le tudod szedni a spoilert, azt ennyi. Ennyire egyedi. Na mi legyen? Amúgy lassan mehetnénk FFA-zni, nem? 20 percben. Hát már mehetnénk szerintem. Akkor menjünk. Á, nem. Az a baj... És akkor kié lenne, érted? Ez már kijár. Be tudsz jönni, várjalak meg a Marki, leteszed a Mercit? Bemegyünk városba, úgyse szólítanak föl. Hát reménykedjünk. Én megyek a keletén házba fel. Hát nem az igazi sajnos. Plusz, hogy döntjük el, hogy még kocsit hozzuk be, érted? Teljesen más stílusunk. Amúgy ezt a Mercit... Merci jó lenne úgy, ha végsebessége jó lenne. Mert nem egy szar kocsi. Hát a városban jó, az a lényeg. Ja. Csak tudod, azt sajnálom, hogy a gyorsulás, hát meg a végsebessége lesz szar. Mennyi 50 ezer forint euróba? Valaki nézze már meg nekem. Macskó, veled mi van? Vagy ki volt itt mögöttem Porsche? Jövünk itt csak, beúszta egy városi elénk. Szarügy. Na, mindjárt beérünk. Tehát azt hiszem, hogy Geci, mi pénzek? Mert ugye tegnap úgy volt, hogy 4 erőt. Mi pénzek, öcsik? Akkor sokkal jobb, mert nem csúszik. Jobban fordul, nem? Na, nem hát jobban fordul, hanem egyszerűbb fordulni. Hát egyszerűbb fordulni, igen, mert nagyobb a teher, tudod. A nyomás. Szinkron volt. Igen, Geci, már megint a nyugatin itt egy ház, bazd meg, most nézem. Hát ja, azért nincsen szemszámod. Hát jó, mondjuk azt észrevettem. A szó szerint beakadok, mikor rámegyek mellettem. Hát ja, itt van egy ház plusz a kórház is. Plusz még itt a szerelőtelep. Meg az anyám kinya. Bár első, hogy előbb be lehet jönni keletiről, mint nyugatiról. Nyilván. Akkor miért nyugati felé mentetek? Azért, mert Dani erre jött. Ja, értem. Csapatszellem. Hát meg nem tudom, te ilyen különc vagy te. Hát én még ilyenkor is rimánkodok, hogy valaki rám forduljon. Nem. Én nem szeretnék közösködni ilyen szempontból, arra úgy. Múltkor én hoztam fel a témát, de aztán belegondoltam, nem sok értelme van. Én akkor 7.30-ig szerintem lépek a munkába. Na mert?
Mert el kell olvasnom a tart tüfföt. Jó, van már te naplopó. Te homár! Te homár! Te! Meg... Ezt az eventet itt nem az kéne autó. Megnézni amúgy? Ilyen még nem voltam. Micsoda? Ilyen eventen még nem voltam. Milyen event ez a Flying Cars? Hát, hogy fölemeljük a kargobobbal, és... Jó, menj el a hóhéjra arra. Az a vicc a kargobob, hogy olyan szarul van megcsinálva, az meg, hogy... Például egy terepjárót megpróbálnám fölemelni, már leszakad az egész. Tönkre megy, az meg a kargobob. Szia. De hát akkor akarod, akkor mehetünk felőlem, csak annyi maga az egész, olyan kurva rövid lesz, mert konkrétan annyit kell csinálni, hogy fölemeled a kocsit, aztán aki... Nem, hagyjuk, menjünk egy jó nemzetét, aztán max kiégünk. Aki közelebb dobja, bazd meg, az nyer. Asszony, az meg megint belerakott gyümölcssalátát, meg faszom tudja mit ide a kocsiba. Semmi, szarok rá, nem érdekel. Majd ha igény tartok rá, akkor visszakérem. Na sziasztok, jöttök applikáció vagy nem? Hát én szerintem nem. Akkor csak lövöldözzük. Jaja. Mikor rádióról le kellett volna csatlakozni, nem? Na mindegy. Ja, várj, lekapcsolom a grafkót. A grafkót lekapcsoljuk. Ja tényleg, jó van. Kösz szépen. FFA mester. Fafa mester. Már levettem. Mire megkérdezed, már levettem. Felkiáltója a szerver.
Hát de nehéz előni a lábukat a muziknak. Kibaszott drog. Drog! Zene. Így jó. Lövöldözés, ez jó, egy kicsi szól a zene. Elnézést. Hogy mindig hátba. Faszki van már. Menjünk itt. Semmi bágy. Szóljanak fejem még. Kifogytam. Kifogyott a csutka. Sokan vagyunk már, bazdmeg. Ez így nem állapot. Az jó. Az jó.
Így van, mi írjatok már chatre, így van. Beszélgessetek egymással. Menjen már valami beef, vagy valami. Na mi van, Matyko? Na! Jó, úgy látom, hogy nem csak nálam van a baj. Ja, az a baj. Mindegy, azt tudom, kit lőjek. Azt se tudom, kit lője. Na, meg is érkezett. Csak emlegetni kellett. Szia. Na. Vigyázz, mert mennem kell osizni. Az ászt. Bocs. Fulladjatok meg! Tak csak. Te inkább ne lőj engem. Itt vagy fogottad. Félig van. Jó. Ma is jól nézzel ki, Dani. Hiányzik, mert itt van a cseten szerintem. Miért nem hoznak hangtompítót, geci? Geci, ezt jobb kezelik. Mi ez, mert Q-val bebújik a fal mögé. Látunk, látunk, jaj.
beszélni, mert belefutok a hülye fejemmel. Bocsi. Szia Melinda! Gyerünk, sikerült! Köszi, sikerült! Előtted a fegyveröd, geci. Mi a f... Geci, azt sem tudom már kit lőjék. A legend has just subscribed. Imádom, amikor nem bírom az embereket hátba lőni. Kösz szépen a szobot, köszi, köszi, köszi. Milyen szaftos szerelem. Így a gyerek, hogy laggol. Pereszli, szép foskaszok. Szia, szia, szia. The bad news. Pereszli, kiment. Egyem a szívét a Peresleep-nek. Peresleep, Peresleep. Most Peresleep. Lépette itt, majdnem leütöttem hátra, de nem akarom. Peresleep, Peresleep. Jó, na jó van. Az Peresleep. A baj, hogy ami bent történik, tudjátok, az bent is marad. Ez a legnagyobb baj az egész. Hát amúgy igen. Megvernélek. Hogy micsoda? Mit dumál a gyerek? Hogy vagytok? Mi a helyzet? Meséltek valamit. Mindenkinek jó minden? Mindenkinek jó minden? La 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 la. Dun, dun, dun.
érzem, hogy egy kibaszott nagy fika blokkolja a lélegzetvételemet, érted? A fasz ki van vele már. Ki kell fújjam az orromba, az meg, de nem fog kijönni, érted? Ez egy blokkol, de kijönni nem jön ki. Na, legyetek már egy gyengék. Na, mit csináljunk? Menjünk még vissza egy kicsit, vagy mi legyen? Én nem tudom. Én, hogyha visszamész, akkor én is jövök. Pedig már elkezdtem kipakolni kocsiból. Igen. Igen. Hogy ne pakolj ki, vissza menjünk izé államizni. Ja, jó. Mi van, majmok? Megyünk államig. Menjétek szereti túlzokat, mert hozza a macskó majd a cuccokat. Várj, kiveszem a cuccomat, én nem bazd meg. Cső, szia. Neked is szép napot! Köszönjük. Igen, azt mondod.
picit nagyobb nyomaték lenne a kocsin, tényleg érezném. Mert 2000 volt darabja, bazd. Minek volt 2000 a darabja? Drognak. Drognak. Ez? Felkiáltója a szerver. Hozzak valakinek? Ja, hozhatsz nekem. Jó, még valaki? Gondoltam, ilyen leharaptam a nyelvem, geci. Ah, bassza meg! Egy szerelőrádat is hozzatok már otthonról. Azt is hozok. Szia! Hello. Nem akarsz pénzt keresni, ugyanígy állhatsz egy helybe, de... pénzt keresel közben. Nem, Jézus, atya, úristen, szerintem menj erő izé pénzt natos. Keresni. Mennyi pénzről van szó, hogy... Hát majd megtudod. 3 forintról, ha neked ez megfelel. Mi az a forint? Nem mondom. De mi az a forint? Az valuta. Nem dollár van. Hát itt igen, de máshol tudod, van olyan forint, valuta. De nekünk kizé van nekünk, be van fektetve. Kriptodonét. Nagyon persze, jó. Na menjél fagyizni itt az úrral. Na jó napot! És puculjál velük. Ebből azért ez elmegy máshol. Ennyi, az a 9-11-et, az mindjárt fiad a gyereket. Hol van a barát? Álljak itt az állami elé? Itt van. Itt van. Ma a paket. Cső. Te van megtelni Murasavó. Ugyanígy ülhetsz velem is. És közben keresel pénzt, nem jössz? Mennyi az annyi? Válasz. Induljunk egy 5000-ről. Legyen 10 és megyek. Gyere. De még csak 90. Le lehet foglalni. Úrt nem zavarja, ha néha napján elvesztek egy kis gázt, hogy színiszbabot tettem. Percenben jön, neki kell állnunk. Nem tényleg. Csak egy az óra a kezére, a hivatalosság kedvéért. Van nálad bármi legális, mert rendvédem el fogja venni. Örülnék neki. Megy utána az a rendőr, Dani. Mi ez a sziréna hang? Marad csendő. Kívánok, uram. Már csak agyatlan kell. Gyors igazoltatásra állítottam félre. Na, Jack William vagyok, a Sandra's Highway Patroltól, jelvényszámom 6212. Mutassak esetleg jelvényt. Mutatok. Hát, hogyha új is megmutatja, szóval tök mindegy. Jaja, már csak agyatlan kell. Tudja, miért állítottam félre? Én nem tudok mozdulni innen, mert akkor elfoglalják. Átmentem pirosan, gondolom, gyorsan hajtottam. Mindenki más a városba. Nyugi, rajta vagyunk. Van nem? Egyenesen mutatott a nyíl, hogy egyenesen szabad menni, de ön elfordult jobbra. Jó, írj egy csekket akkor. Van ennél személyi jogsi forgalmi? Van. Minden? Akkor azt át tudna adni? Tudna mutatni nekem. Parancsoljon, amerikai jogszabály szerint a jogosítvány megfelel személyként is. Jó, egy nevetési születési dátumot szeretnék kérni. Szijjártó, Dániel 05-13-95. Jó, még
csekkessek a pol. Annyi. Most miért röhög, uram? Ha már elkezdik komolyan az igazoltatás, ugye végig komolyan érti. Jó van. Látom, jössz. Hát a kolléga nem állítja meg azt. Látom, jössz. Na látod, mások driftelgetnek. Jó van. Na, folytatom az utánat, uram. Persze, egy nagyon gyors csöket kiállítok önnek, jó? Hajrá. Gondotlan vezetésért. Jó, megírom gyorsan a csekket, át is nyújtom ennek, kérem minél hamarabb fizesse be, viszlát. További útot. De maga a gyilkosságért írt nekem csekket. Az érdekes. Hát a murder az gyilkosság. Murder. Tényleg azt írtam rá? Murder, így van. Akkor bocsánat. Ez lesz a Princeton, vagy öltem? Nem. Azt hagyja a picsába, az futni fog. Ilyen rendőröket. Nem tud csekket írni, bazdmeg. Hát meg alapból nem tudja az izé rendszabályokat? A kötelező haladási irány megszegése. Jó, az legalább vannak túl. Na mi? De ez a vicc, hogy engem meg izéle felsakarnak. Srácok, mi csináltok? Semmit. Láttam, hogy mit csináltál, és ezt nagyon nem szeretem, tudod jól? Kinél van a drogom amúgy? Kinyitom az ajtót, az úr ki tudjon szállni. Srácok, vigyétek be, jó, hozok városit. Oké, oké. Nem néztem, mert ha akarjátok, átnézhetek. Kinek kellett szerelő láda? Szállj be a kibaszott kocsiba. Nekem majd. Tankolni kell? Nem tudom. Amúgy szerelni se kell. Csak azért kell, hogy esetleg üldözés közben történik, amíg gabasz, akkor ne kelljen nézni össze-vissz, mi a fasz van. Mi a számod? 56. Mint a magyar forradalom. Ja, még tőle. Várunk még valakit. Várunk még valakit. Várunk még törlőkendő is. Lejjebb veszem a... Na. Zene hangereit. Szerintem nem már. Fáradjon be, asszonyom. Ja, még nem perc. Még idős, srácok. Nyugi van, nem kell túl pörögni. Szia, hogy vagy? Élek, svirulok. Na, addig eledeltőzek magamhoz, jó? Hál' Istennek nem. Na jó, van akkor. Leülök ide. Ja, hoztam egy kis cukókát. Kristálycukor. Kristálycukrot hoztam. Hát. Aha. Visszaállítottam. Közben kajálok, jó srác. Visszhangzott ez a rákos bank. Hát és ez most minek? Fogjon el. Hát csak hoztam, bazd meg, nem, hogy hát megköszönnéd a cukókát. Ez érted, elfogadom. Nem mondtam, hogy most kell, bazd meg, elszopogatni hát a cukorkát. Mindegy. Csak legyen, bazd meg. Hát miért nem hagytad a tárulóba? Úristen, itt egy... Mi az a baj, nálam van kettőnk a lettó is, meg kokain. Zászló, neked mindig minden baj. Olyan vagy, mint egy nő. Hisztizel folyamatosan. Miért nem a tárolóba hagytok? Jatra kell, vagy van ilyesmi. Van még! Ne aggódjál, van még! Marad és neked maradék, nyugi. Babfőzelék szükséges. Többször jövök veletek, esküszöm. Jó a műsor. Micsoda? Többször jövök veletek, jó a műsor. Várj, mert beszél ez a nyomorék. Pillanat. Na, hogy beszélsz? Hát mármint erről a baseballról beszélek, na. Háj. Nézd le nekik, hogy néha a hók. Úgy lepedek rólam, ahogy van. Tehát azt akkor adtam, hogyha izé. Ha nagyon kő.
motorra nem is fog kelleni szerintem, mert sics, hogy megmenekülök. Na jó van. Majd Max visszarakom tárolóba. Most a rendőrök megkérdezzük, hogy mi ez a cukóka, akkor mondjad, hogy izé. Ezzel fogom a csirkéket. Mondjad, hogy ezzel fogod a csirkéket. Azaz. Én azt imádom, mikor egyszer volt, hogy elvette tőlem a rendőr, még régen. De szerinted azt elhiszik amúgy. Egy hasonló cukorkát, képzeld el. Szia, Ibrahim Davud. Egy hasonló cukorkát elvettek tőlem, és kipróbált a rendőr, hogy tényleg igazat mondok-e. Érted, mondom neki, ez csak egy szappantartó. De ezt te is fagyizni nemzetére, ha gondolod. Ezt annyira imádom. Ja, jó. Aztán mesélj, kedves túsz. Mi visszük, ja. Nagyon semmi. Mióta vagy a városba? Két napja, talán. Így, bazd meg, az jó kevés. Hallod, bazd? Honnan jöttél? Afganisztánból, vagy honnan? 19.30-kor leszel? Hát, igazából olaszba jöttem, de ha leszármazok, én azok nem olasz. Akkor jöttél, de talál kára, vagy micsoda? Családodhoz? Hát igazából egyedül jöttem, mert a családom az elhunyt, és inkább szerencsét próbálni jöttem. Na jó, vagy itt jó nők vannak ám a városba. Ó, már találtam akkora... kettőt is. És melyik városból jöttél? Igen. Kezdőbetűt mondjál. Melyik városból? R. R betű. Van benne P betű is? Van. Akkor 3R3P. Meg C is. C. Ja, gondolkozz. Nagyon nem ismert. Az is gondolkozott. Ja, jó. Nem jut eszembe, geci. Hát az nem olyan ismert, de jó van akkor. De ilyen kis, akkor ilyen kis városba jöttél. Igen, igen, igen. Egy csendes kis város. Hát ez egy csendes kis város. Tele izgalom. Milyen szépen elmondtad. Hát ahogy néztem, ez a város azért. Van itt. Izgalom, egy nő. Hát ez is ilyen csendes kis város. Az a kettő is elég, nem hogy még ezer. Jó. Nekem van. Mindjárt majd. Na. Hallok kintről autót, már. Jövök pakolni. Ez meddig szokott tartani amúgy? Ha! Van kint egy passzát. Az jó. Ha szerencsénk van. 20 perc alatt mondjuk. Lőjük le. Nem meg tálé, Murosao. Azt látom, jó ki vagy öltözve azért. Hát akkor kecsit vagy rádió. Semmit. Ingyen élő vagyok. Legyen kecset, még megvárjuk. Hát ez annyi az, munka ma... van a városban, lehet búvárkodni, mindent lehet ebben. Ma akartam elkezdeni igazából, csak sokan kamionozás mondanak, de ahhoz meg kéne kezdőtőke. Hát kamionozáshoz próbált ki a kisebb kamionozás. Vannak ilyen kis cégek, tudod, ott a hogy hívják, a híd alatt, ott a highway. Vágom, hogy hol. Én ott kezdtem, és onnan lettem. Hát igazából az volt régen a kamionos meló, úgymond. És jól keres az? Nek. Hát figyelj, annyit megkeresel, hogy mondjuk megvegyél egy kamiont. De érdemes inkább, tehát ne ezeket a márkás kamionokat vedd meg, hanem érdemes azt a... Hogy hívják azt a kamiont? No Némes kamiont. Van ilyen? Hát ilyen, igen. Cerebrus. Cerebrus, az. Azt meg mennyi? 80 ezer? Vagy mennyi? 60 ezer? Nem tudom. Na, itt is van. Ezt most úgy mondtad, nagyon a Cerebrus. Hát se tudom, hogy... Szoszi. Örülök, hogy izé. Meg fogod tudni különböztetni a többi. Tehát ilyen DAF, meg... Ja, persze. Írja a Scania, meg ilyenek. Iveco, meg Scania, meg minden. Tehát ez nem már kell, de mégis... Az mind szar. Mind szarja. Akkor egy no-némes. Ráadásul azért is neved meg őket, mert azokon van ilyen, hát pontosan nem tudom mi a neve, de most mondom azt, hogy villogó. Fénysor. Fénysorja. Azt, ha véletlenül dudálsz egyet, akkor meg rátúzzák a kormányt a keletén. Meg ugyanúgy is, tudod, ezek a városlakók
ha szirénát látnak, meg valami... Ahhoz nem kell fényhír, így is rám húzzá. Ja, ja. Hát mindegy. De azért köszönöm a tippet, meg a tanácsot. Nagyon szívesen. De amúgy a kertészkedés is jó, amúgy én nagyon-nagyon régen, elég régóta itt vagyok. A kertészkedés is elég jó amúgy. Lerakhatom a szét, telefon, mert hívnak. Ki hív, az ombudsman, vagy mi van? Nem, az egyik ismerősöm. Lerakhatom? Ja. Lerakhatod. Felőlem fel is veheted, nem eszlek meg. Ugyan nem tud mit csinálni. Ja, jó, akkor mondom neki, hogy épp nem érek rá. Az megfelel úgy. Na. Előrak le. A jó édes kú... Igen. Nekedtek egyetek egymásra. Te raktad le, most ő rakott. Na, aló, aló. Egy ilyen 20-25 perc múlva érek rá. Jöttem fagyizni. Na, le kell raknom. Ciao, ciao. Én nem értesz a szép szóval is a lerakásból. Lehet, hogy szarul látok, de vannak vagy 10-11 autóval kint. Mennyi? Remélem tényleg szarul lát. Hát látok kint FIB-s autót, látok kint Duás Auto. Audit. Látok kint Lamborghini-ket, meg Ford GT-t, meg mit. Ilyen jól megy a rendőrségnek, hogy Lamborghini-e van. Lehet. Az van ezeknek minden. Vannak, és pont rám jött a drogfüggős. Hát nem tudom. Most mindegyik amúgy izé, egy spicli. Háromból három rendőr, vagy izé, elvitt egy autót, ami nem is az övé volt. Elvette a más emberek dolgait, szóval legjobb. És hát ezt honnan tudod, hogy két napja itt vagy? Ha a publikba állsz, akkor egy óráig, akkor nagyon sok mindent élsz meg. Csak ajánlom, csak egy órára állj ki a publikhoz, és akkor tudni fogod. Meg elvitt engem két rendőr. Nézzétek, veszélyesnek tűntél. Hát figyelj, ha annyit mondok nektek, hogy ti jobban bántok velem, mint ők, akkor gondolhatod. Úgyhogy... Na most nem tudom, mi veszélyes egy ilyen old school öltözékbe, vagy nem tudom, hogy mondjam ezt, kis retro öltözékbe. Ja, én se gondoltam komolyan. Jó, igaz, megkaptam egy rendőrt, hogy úgy nézek ki, mint egy srici, de ez a más téma. Az igen. Marki, tudnál jönni segíteni lentre? Igen. Gyere lentre. Kedvességük határtalan. Mert mi a baj? Csak gyere lentre. Suttogjatok. Kopogok. Másik lent. Gyere be! Gyere be! Szia! Hogy vagy? Náni, hát addig tárgyuk. Jól. Vagy nem tudom, jönnek. Na, bemutatkoznék, a nevem Gergely Marcell, az SHP-tól érkeztem. Ja, köszönöm. Ilyen rokoni köszönti is, arcra, csak is arcra. Nagy félrés. Igen. Jemison 0-28, Eintusz tartózkodik az épületben. 3-20. Egy rendes és kettő rendetlen, jöjjön. Jó napot kívánok, Isten tiszteletével. Adj Isten. Te van Baktali. Jó napot, uram. Jól érzi magát? Minden? Úgy, mint még soha. Sehova nem dugdostak semmit. Hát azért nem akarom, hogy alulról nem utazzanak. Vannak jogaim. Beszélünk. Jó, uram. Vannak jogaim, tudtam. Adtam neki egy hosszú korkát. Akkor ezt lerádigozom gyors. Megbotozzak alul. Túsztágyul az akcióparancsnoknak. Az elkövetőknek 3 tuszuk van, 1 agyas és 2 agyatlan. Milyen jó nézel ki, most nézem. Követeléséket hallgatom. Na, 2 tuszt, és szeretnénk kérni, hogy balra teljes szabadatot, ezt rádiózol-e? Balra összelenti, hogy a kaszinó fele? Így van. Rendben. Tusztárjó az akcióparancsoknak. 2 darab tuszért az elkövetők a kaszinó fele teljes szabadatot szeretnének. 2 darab. Elfogadták. Hangos? Jó, oké.
Jó, akkor elküldöm a két agyatlant a Valhallába, jó? Nem, hagyd békén őket, vicces. Jó, oké. Akkor elengeditek őket? Mindjárt. Egy túszér, meg szeretném kérni, hogy ugye nyilván... Hány kocsival vagyunk, srácok? Hárommal és egy motorral. Tehát három és fél, igen? Tehát akkor azt jelenti, hogy olyan önök hat és fél egységgel lehetnek. Tehát hat kocsi. Igen. Illetve egy motor. Egy motor fél egység. Igen. Tudomásom szerint öt autóval és egy motorral leszünk nem sokára. Na jó. Csak hattal lehetünk, nem? Jó. Akkor ezért az egyén mit szeretnének? Vagy ők. Mindegy. Azt mit csinálják vele? Nem ér az szeretnének semmit. Azért az egyén. Az, hogy most amennyi gépjármű van, van kint, annyi is üldöző. Tehát ha... Hogy tehát ne jöjjön folyamatosan erősítés, hanem igen. Ne jöjjön helé sem, mi sem hozunk helét. Ha elveszi az egyik helét, a másikat, akkor hello. Vezetés legyen a lényeg. Túlszterű az akcióponasoknak. A maradék egy darab túlszukért azt szeretnék, hogy az üldözés során ne csatlakozzon erősítés, hanem csak azokkal üldözünk, amik itt vannak a rabláson. Végre valaki el tudta mondani normális. Amúgy igen, geci. Ez plusz egy rep. Mondatba, bazd meg. Elutasították. Igen? Na jó. Neki. Nagyon jó. Akkor... Gondoltam. Nincs értelme a túsznak. Feleslegesen zavartok meg az életét. Akkor ajándék. Akkor elvárjanak, nem ugok, küldjék el, mert baj lesz belőle. Jó, mindegy, akkor leüti. Hova lett a másik, haló? Hova lett a másik? Szóval lett? Ja, itt áll. Ne! Hát kéci! Jó éjszakát! Hívjon a kéci! Ez már kijár! Ide mászkál elég, miközben próbálom leütni a városét! Ne. Olyan sallert kapott, hallod? Szerintem menjünk fel rendőrrádió, és szóljunk be, hogy mehetünk-e ki. Miért lenne 200 közünk, mert véletlenül leütöttem? Mi legyen? Hát imád. Így, geci, nehogy téged is leüsselek, bazd meg. Szúrva. Imádkozok például. Leüti a rendőr. Szóljak a rendőröknek? Nem, hát imádkozok, várjál már. Hát oké, de benne hatoljára pénjánk, úgy eltűnt ki a GPS-a. Tiszteletem az elkövetőknek. A túlszárgyalóban mi a helyzet? Angyal ügy lesz. Már? Neki szállt a zököl. Mi? Hát, beugrott a zököl elé. Ja, agyatlant akartunk ütni, aztán beleszaladt. Beleugrott elé aztán. Ó, Istenem, beleugrott. Imádkozol te akkor? Hát imádkozol? Ki imádkozol? Írtam, ahol már válaszoltak is. Egészen, anyám eldobom. Hello. Szia Krisz. Dani, a NPC túsz le akart ütni hátulról. Én nekem az a mániám, hogy ne lövöldözzék le a túszokat, inkább felpofozom őket ilyen kivégzéssel, tudod? Azt a rendőr meg besétál eléget, szivágon. Jókolom. Kaptam egy sallert. Elég nagy az. Jó, büdös mocskosat. Na akkor, hol mehetünk? Folytassátok a... Na, árjanak már visszacsatlak, árjanak visszacsatlakozom, hogy tudják, hogy... Na urak, itt vagyok, csak kaptam egy sallert. Na azt az egy túlsz megkapják ajándékba, milyen rendesek. Várjanak, visszaszámolok, és akkor... Ne, menjen még sehova, jó? Jaj, mi ez a forma egy? Akkor várjanak, várjanak, átkutatom a túszt, másodperc. Felteszi a kezét az úr, ha megkérdettem, és már átkutattam. Felteszi az úr. És fölteszi, bazd meg a izét? Ez te annyi illegális tárgy találok, semmit. Nem menjetek, van időnk. Na rádiózza le, hogy amiért ilyen rendesek, kaptak egy túsz ajándékba. Milyen kevés egység van kint, geci? Azt mondják az elkövetők, hogy amiért ilyen rendesek, kapunk egy túszt ajándékba. Nem valóban, hanem Fortnite-ban. Lebarobolva a Porsche, de miattad itt vagy a boldog. Sirénára indulunk, urak, jó? Ott van a Porsche, ott van a... Én nincsen motor, hát. Ennyi dolgom lesz. Jaj, bazd meg. Két ott. Kevesen, három autóra. Kétnél fog üldözni, befosztam úgy. Simán lerázom. Jog. Tudni kell, hol vannak a tűkhelyek. Igen. Mertek előre? Szoki, persze. A fugalsz ebben? Nyomá! KS. Ja nem? Az nekem, az nem KS. Jössz be, eszembe jutott. Te basz, hogy be van szárva, kocsi. Motoros az...
feküdjön rá a gázra, bazd meg, mert ha elütik, akkor baj van. Hát vagy inkább várjon, amíg elmegyünk. Hát azt fogom. Amúgy simán be tudod etetni a motorra, mert nincs kint motor. Négy hát azt vágom, de lehet, hogy nem is fogra küldözni. Hát akkor meg menjél a kicsába. Úgyis nálad van a pénz. Jogos. Most sirénáztok, vagy mi van? Jó van, akkor indulok. A szép. Sok sikert. Good luck. Legyen meg. Srácok, sirénára indulunk, 350 méternél letértek, mit parancs aktív? Tiszta sor. Rendben. Okay. Kockázatokról és mellékhatásokról. Olvassa a beteg. Geci, amúgy szarnom kell, bassza meg, ez így nem lesz jó. Akkor szarjál be! Sziasztok, az egyik Ford GT-sünk eltűnt, úgyhogy várunk egy picit, jó? Még visszatér. Akkor menj el szarni nyugodtan. Jó, megyek. Dániel, akkor menj el szarni. Hát dehogy megyek, jó, mi a vagy? Jósson, fussál! Amúgy milyen menő lenne, nem? Itt a városban lenne olyan, hogy tényleg rendesen szarni kéne meg kugyozni, nem? Az menő lenne, azt mondod? Hát érted, és akkor pont rablás közben szarni kéne. Elkezdel szédülni, már tele van a hólyagod, mi? Jó, és ki kéne menni a faszodat, meg minden. Nem jó amúgy, bassz meg, voltam olyan városban. Én is voltam, azért mondom. Geci, amúgy imádom Matyko, bazni, te minden nővel beszéltél már, minden városban jártál már, geci. Minden kontinensen jártál, bazd meg. Jó van. Jó megy. Igen? Jobb, ez az M5 bazd meg harmadjára megy el itt. Ne viccelj, máskor szétlövöldözik a rendőrök. De ne lőjék szét! Ezt már szeretem, hogy nem lövöldöznek össze-vissza, mert nincs is lezárva rendesen, szóval. Nincs joguk lövöldözni. Meg a govot se látom. Nem, a gov nem számít. Ki kell rakják a táblákat, egyértelműen látható. Hogy mondtam, és egyből kirakták. Na mi van már, fogy a benzin? Halló, fogy a benzin! Tankoljunk. Hát akkor addig leállítom, hagyd meg. Mit mondod? Állítsuk le addig. Elmertek tankolni? Adja a kannát. Aha. Milyen csönd lett, geci. Beszarás. Kell majd vissza? Te itt van, vedd ki inkább. Gyorsabb. Elkasztom itt az övedről. Nem kell vissza. Jó. Na visszajön már rendőr? Hogy mi van, izé? Most beszarok, ha izé ilyen listára tették. Geci lenne, bazikok. Tankoltok minden faszafeszes? Aha. Hát akkor jó van. Visszajött a rendőr? Visszajött. Persze. Csak kenyérpirító volna, nem szégyen. Balról jobbra megyünk. Húni, amúgy szerintem a legjobb ötlet az lenne, ha mondjuk egy kicsit hátra tolod, és a járdán mész végig, nem? Ja, amúgy. Ja. Mert akkor nem ütnek el? Fordítani kéne nekik. Max, neki mész valaminek, amit nem látsz előre, és szörnyet halsz. És így jártál. Na jó. A kurva élet, hogy nincs szerencsém, bazd meg. Jó napot kívánok, uram! Hogy én mindig így járok, geci, jön valaki szembe amúgy. Szembe jöttek és a rendőrök ott hagytak.
rendőröket. Engem megkövette két én. Nem is üldöttek. Hallod, elment mellettünk a rendőrgettük. Csak vagyok amúgy! Én is meg vagyok szerintem. Hallod? Hallod, mi beálltunk egy beállóba, az meg és elmegy mellettünk a rendőr, érted? Az jó. Én meg így kitolattam lazába, és elmegy mellettünk. Akkor nem is lennénk ott. Itt köröznek. Meg van mindenki? Mondhatjuk úgy is. Ez az első olyan nemzeti, ahol nem égtem ki. Nem tudom, meglátjuk. Úgy már nem vicces, már egyszer volt. Mindig megcsinálni nem vicces amúgy. Mindenki megvan akkor? Isten, egy Kriszti 19 bekövetett, rég láttalak. Ezek szerint kikövettél? Valamikor nemrég. Jajaj. Megvan. Én tudom, hogy mikor, csak így fejeztem ki magam. $320,000 jön az izéből, a nemzetiből. Aztán mi a helyzet, Krisztike? Hogy vagy? Na, mi legyen a következő áldozat? Még elmegyünk valamiért. Ja, arra, amire gondolok? Nézni való. Szerintem igen. Nyomjátok. Ne, kecs. Vagy mi vagy, macskó. A rendőr átnézi a bankot, bazd meg. Egyedül van ott? Egyedül vannak szerintem a izé. Rendőr. De ez fura, mert ez az első, hogy átnézik a bankot. Remélem, hogy nem az, amire gondolok. Hát...
mert akkor nagyon mérges lettek. Milyen kocsival van a rendvédelmis? Lamborghini. Fekete? Fekete és fehér alatt. Ja, hát ezt tudom kicsoda. Figyelj, menjünk oda. Roncsunk be és fegyverezzük le. Bekötözzük a nemzeti baszot, hagyjuk. Nem lesz szó, mint egy másik is. De akkor nem jó. Itt egy forgetés. De elment a forgetés. Nem mehetnénk lefegyverezni. Mi van, ha várunk még? Megyek, elhozom inkább az én kocsimat, mert a P1-ben meg fognak ismerni. Igen, meg itt köröz a rendőr folyamatosan, bazdmeg. Melyik a GT? GT, ja. Jó napot, uram. Uram, itt van? Igen, itt vagyok, jó napot. Srácok, itt az egyik P1. Főpubliknál, itt állok mellette. De jó. Engem elkezdtek üldözni megint, bazd meg. És milyen kocsival voltál, P1? P1, bazd meg. Hát, ha így eljönnek onnan, azt meg tudtok menni érte lefegyverezni. Eljött innen. Bementek ti, mi meg akkor figyeljünk kintről. Üres a nemzeti. Mi kint figyelünk. Ki ez a másik BMW? Az mi vagyunk? A másik BMW. Melyik BMW a másik? Kék. Szerencsétlen. Az nem. Amatőr. Meneküljünk gyorsan! Meneküljünk, menjen, nyom ez a gáz! Nem jött ránk. Nem is volt rajtam a póló. És átöltöztünk. Na Mizuk, kelleni fog segítség, srácok, hogy megoldjátok? Nem, megvagyunk, megvan a pénz is. most nézzetek felül, fejetek fölé is, nagy heli lenyel felettetek. Ott van bejárattál. Meghalt? Nem, tudom, de nem akarom még lerakni. Hol állt napot. Szasz. Magát érdekel egy Range Rover? Nem igazán. Viszlát. Mihez van kedvetek? Megyük haza. Uni, nézzetek majd magatok mögé? Hogy nincs ott a rendőr? Első, ez harmi. Igen, Lilla. Te kis cuki! Aztán Kriszti, mi van veled mostanában? Hogyhogy felbukkantál? Van nálad idő... a autója? Van, persze. Mennyibe kerül? 25 kpp. Ja.
Azt sem tudom, hogy lehet PP-t szerezni. Hát, majd megtanulod előbb-utóbb. Elmegyek, megszereltem a kocsijaimat. Covid már az enyémet. Rakom publikba már, mert nem fogok tudni rád ugyanállni. Jó. De ha lerakod publikba, az nem jó, mert akkor elkerüljük. Akkor elmegyek vele, én is megszereltetem. Igen. Én azt sem tudom, mi történt, bazmeg. Köszönöm szépen. Igazán nincs mit. Viszontlátásra. Viszlán. Tudom jönni szerelni. Persze. Jövök. Amúgy ha nem ülök a kocsib, ha nem ültek a kocsib, akkor olyan halk az autó amúgy. Ániad? Valaki nem akarja eladni a P1LB15 KPP-be? Hát nekem nincsen olyan. Lillának nekem sincs. Kolompárt kérdezd meg, vagy Lillát. Kolompárnak sincs már. Főhívom az asszony. Kérdezd meg, nem akar inkább 15 KPP-t? Nem muszáj. Na, nem akarom rá erőltetni, Isten őriz. Hát, hogy eladod a P1LB, de 15 000 PP-ér. Nem, csak 15 KPP. Nem baj, Kriszti Kém. A max ráfizetek, mit tudom, egy millát. 15 KPP plusz 1 millió. Na, főhívtam itt főbe telefonon, azt mondta, hogy 15k-ban nem akarja, mert az 25-öt ér. Hát igen, csak 25-be én is tudok venni bármikor, érted? Hát mondjuk jogos. Majd meg kell kérdezni 20-ba vagy 15-ben. Á, hagyjad. Nem akarok családtagot úgymond üzletelni, az sose jó. Lehajlok, kiveszem az alsó otyámba az összes ruhámat, felöltözök. Lehajlok a öcskös. És az elmúlt két évben egy csomószor összevesztünk, Kriszti. Mi legyen pupákok? Már szinte megszoktam. De hol le kéne raknom a pénz, bazd meg? Hát amúgy igen. Amúgy össze kell szedni magunk, mert megint egy hét alatt 3,5 millió jött, vagy mennyi? És az kevés, vagy mi? Most két hét alatt? Vagy mennyi? Az bőven jó ember. Há jó van. Csak valaki nagyon panaszkodott, hogy izé. Jó, hát akkor menjen más családba. Ahol nincs fizu. Szerintem pont a mögötted lévő ember. Macskó? De mi ezt már megbeszéltük. Danielhoz beszélek. Hát remélem is, hogy megbeszéltük. Azt mi túlzásba vittük, amikor megalapultunk, akkor nagyon farmulásra mentünk rá. Vagyunk, négyen. Mert a cigány. Én is, hát. Nem is értem, hogy nem szóltak ránk amúgy. A másra rászólnak már régi ilyenektől. Jó, ez már 6 cigány, jól számoltam. Na hogyne, szeretet. Faszom. Hát a már Kaliuszunk ilyen végig menjek. Amúgy ez a Navi Revolverrel mi legyen? Hát, nem tudom én. Ha, de 500 ezer év.
Á, nem adom el, az jó fegyver. Akkor csináljuk, hogyha beírom, nézzük, berakom távolba, azt külsően kiírom, hogy aztán aki akarja, kiveszi, és tegye is vissza, mert ha elveszi, akkor... De az értékes ám. Nem jön, a navi? Hogy értékes. Egy tapolok vele, mindegy. Na jó, kimegyek egy cigire. Jó. Kiírom autó hirdetésekbe. Tudom, hogy tárló autóban nem akarom. Tudom, mint a rák meg ezt megveszem az egyes ingatlant. Szóval erre, amely kell valakinek, akkor szól az oda. Itt vagy, izé? Értem a kettes pluszot. Én is ezt akartam. Hát miért? Egy óta az itt van. Ezért. Á, de ez nem olyan forgalma. Ugye meg itt a kettest? Amit nekem is itt a kettest van. Szerezni ráda, megint elfogy. Nem köszönjük baj. Egy kis izém ez ingatlanom az. Hallod, de... Tehát a fej volt valami izé, random románszám. Igen. Te voltál? Nem. A kettős visszatért. Nem hívogatnálak. Pénzért se. Van. Ja. Elérnem. Mert utálom a románokat, magamat is utálom. Hát jó, azt mondjuk megérsz. Tehát ki nem. De azért van. Nem, hogyha azt mondom, hogy akkor szép hely vagyok. Jó, hogy KP kell, de már ki ez. Nem tudod ám egyből használni. Mert? Hát elsőnek 24 órának le kell tölnie. Vagy 24 vagy egy tabi. Szia! A Józsefék megcsinálják a kódeszbe. Volt már esi? Hát most volt nemrég. Egy órára, 5 perccel. Oly, de jó nekem. Nem, de megveszem, jó lesz az. Veszem, mert van pénz. Röszik egy tárló autót magam. Ha nem értitek, hogy mi történik, éppen kocsit keresek. Hirdetőkre ráírok. Mi tudod csinálni fél óra alatt? Mert csak fél órát tudok maradni az izénia. Én is. Én is. Ja, megint lesz az a buzi próba, mi? Aha. Jaja. Nem is baj, mert úgyis akartam menni fel izé repkedni. Itt lesz a Hollywood is. De ebbe a fél órában mit csináljunk? Tomorrow. Nem tudom. Fél óra alatt mit tudunk csinálni? Én szerintem... Hát, hogy mindjárt felugrok. Ezt nem is várok inkább. Jó van, akkor mi meg csináljuk a szokásosat. Ami? Hát nem tudom, vagy kimegyünk keletire, vagy rablunk még egy bankot. Hát arra maradnék én is, hülye. Hát akkor döntsük el, hogy mit csinálunk. Menjünk el egy darra jakton. Fél óra most alatt? Sok idő az a baj. Az kockázatos, yeah. Bár hogyha szólunk, akkor visznek oda így is, úgy is, úgyhogy. De... Mehetünk jakton, de fél óra alatt az szerintem meg azt van hagyjuk az. Most. Lehet, hogy belefér amúgy. Hogyha most gyorsan összeszedelőzködünk, akkor van esély, hogy belefér. Nem tudom. Nem rossz, hogy nem akarunk jaktozni. Na jó, Livius is. Tom, rák meg ezt. Gószékat jöget, ki kérdezem? Én. Tegnap volt beszélve, úgyhogy ma megyünk. Meg Dániel is szeretné. Meg Instagramon is sok mindenki szeretné. Az hogy fél óra alatt hogy hozzuk le? P1-elbét. Kipudunk. Kész. De figyelj, még ott a izé, ha nem meghalunk, akkor 10 perc pihi. Na, fotoljuk nagyon gyorsan. Van bug. Akkor készüljük, most menjünk.
meg el lesz engedve a 10 perc végig. Mert kellene. Nektek. Na akkor szerelkőzzünk fel, azt menjünk. De gyorsan. Én most nem hiszem, hogy megyek amúgy távolról, figyelek. Gyere már, ne izéljél. Gyakorlatilag végignézed, hogy a társaidat megölik. Vagy a társaid dicsőségesen nyernek. Krokodil lövés. Livius. Berakok 4700 dollár, nem rakok be, nem tudok. Mert kiveszek valami menni. Ilyen pusztak megölt. Ez az, enyém lett gyorsan, jó? Jó? Jó, ez megvan. Mi kell még meg 100 lőszer? Gyorsan. Én megint hozok vagy 1000 lőszert egyébként, csak mondom. Én ilyen nagy zsebtolvaj vagyok, kám, jó? Egy kaja, és igazából meg. Ez a Zsozénál ami szerep. Zászló, odaadom neked a GPS helyzet jelzőmet, jó? Minek? Hogy elragd. Hogy azt ne veszítsem el feleslegesen, tessék. De azt ne... Tehát ezt kell, már lássunk a GPS-en. Miért akarsz látni a jachton? Hát, hogy látjuk, hogy élsz-e még, meg ilyesmi. Hát, ha nem rádiózik. Majkó, te még akarsz tárolóba? Mi? Aha. Berakod azt a szerelő ládát, például magamnál hagytam. Persze. Szóval akkor tényleg így parkodjunk, mert nem lesz sok időnk. Jó, hát akkor szedd ki a helit, én megyek is, ezt mehetünk, a többiek meg majd jönnek. Igazából 20 perc, mert 10 percet az élet kéne várni. Kettő elég. Ja, kettő elég szerintem. Nehogy kimakkoljanak. Más nem kell, ugye? Öcsém, beszívni se lehet. Elmegy a búvárruháért, mert be akarom adni azt, amit a múltkor terveztem. Csak kilőttetek mindenkit, aztán nem sikerült. Kide adta volna a szerelőládát, az nincs nálam. Valakinek kell, de viszont van nálam 300-at. Na szia, majd tényleg nálam maradt. Na, mit csinálunk? Jogt. Jogt. Ez a beszél, ez, na, ezt szeretem. Ezt beszél, ezt a hozzáállást szeretem. Ezt a hozzáállást szeretem. Hozzatok sírkefogót. Csáu Lukasz barátok. Nem tudom. Csáu Lukasz barátok, úsznak vagy, mi van? Nem. Mondom, hogy a béső, ez így mondta. A darázs geci az összes. Na, jó van a béke szigete. Odafügyük a rendőröket küldet. Úgy legyen. Hát 20 perc alatt csináljuk ezt. Még van rá 20 percünk? Easy. Akkor megjönnek az első egységek, akkor easy. Ha egyből lőjétek le a túszt, hogy a paragrafusok is kívülják. Már kiszedd a lábad. Max is bevel külső. Hát jössz gondolom, nyakran. Jövök, hogy ne jön, ho. Akkor tényleg, hát fél óránk van már, úgyhogy tényleg siessünk. Fél óránk? Hát igen. Utána kell menjünk a izéra. Vágolt a Hollywoodra. Hollywood. Jaj, bazd meg a Hollywood, geci. Úgyhogy iparkodjál, mert... Hát addig mi beléptek oda a csevegőbe, meg ilyenek, hallgatjátok a dumát, és közben daráltok. Közben kilocsisztok egyet, jaj. Kilőttek egy kérdőről, ott is van egy one chance. És akkor mondom a Hollywoodinak, hogy egy locsi. Mondták valat. Remélem megint valami ugató rendőr jön oda, hogy kurva anyázi meg. Na, itt van mindenki, már akkor elkezdjük. Egy másodperc és ott a... Kezdjed. Nyomjad. Valakinek kell lőszer? Lőszer valaki? Egy perc úgy, hogy még mindenkinek van ideje. Kell lőszer? Már van két szám. Hát jó, de
Jó, akkor 300 ennél fogok lefelzni, te tudod a darál. De szépen elbújt. Ugye darál a hely, darál a hely, akkor befutok. Kivágj bele a vízbe, azt ugorj bele. Ez az, hajrá, hajrá. Nyomod, fasz. Tudod, kinek a szövegé? Na, igazából nem tudom, kinek a szavai. Melinda. Igen? Hát és nek, ő kitől szedte vajon? Tudom. Tőlem. Valami cigánytól útól biztos. Igazán. Mi? Annyi, hogyha drogfüggőségetek lesz, akkor ne mondjátok hangosan, mert rátok futnak. Bazd meg, nem hoztam izé, secondary weapon. Mit? Hogy majd? Elkezdtük. Illetve hogyha a drogfüggőségetek van, akkor menjetek át és nézzétek magatokat a szemetekből. Mert akkor nem hozzuk. Marty, akkor maradunk hátul. Jajajaj. Ú, az jó hely. Rakod el. Kínai múltba. Alapból úgy jön. Csak befel. Ez sikerült befogni. Az jó. Nekem, ja, nekem is. Megvan már azt, akkor lelőben már nem akar jönni. Nem baj, kettő is volt, az egyikkel kérjük is. Helyen szabadul. Valaki, aki nincsen drog, annak aspirin esetleg van nálam egy. Jönnek. Ennek jó hangja van. Én bebújok a helyemre. Marcus, te going to your... Kiacsítam, majd számolsz vissza, jó? Jó. Én megyek a pozimra. Oké, tűzlej. Tegyük szét őket. Kérsz, te jössz ide az ajtót tartani mögöttem? Persze, hogy. De hol van az üveg? Az a Daniel. Halljátok, geciség lenne, hogyha a tora közben benyomnánk az event egyet. Hát ez elég nagy geciség lenne. Kilövünk mindenki, hogy nekem hazaig elmenni. Kilövünk. Ja. Hallom a motor csomagot. Gyere, Marcus. Ez egy jet ski. Senki nem védi a picsámat? Hát... Ide beülök a... Úgy kény, lássak is valamit. Itt a kedvenc ember, Dániel, itt a kedvenc ember. Meg izé kecsmet védik. Akkor lőjétek, ha már itt van egy... Kecsem, és izé... Dániel, ha jól tudom, az a baga, tudom a kedvenced. Milyen kedvenced? Mindegy... A fat. Tudod ki. Fat stonks? Neki van olyan sok kály, meg üges a ház. Az egy buzi. Ó, kínó. Ja, a kecsre majd menj hátra, véd macskónak, tudod miért. Mert neki van magam. Engem védi az én mögöttem, de hát akkor mindegy, mehet oda is. Hát akkor... Akkor te véded is én. Nekem is kéne valaki mögöttem. Inkább nem mondok semmit a mi buzinkról. Hallod, lévj vissza tartani szoktad a célzást, vagy? Aha. Hallod, akkor ide beljebb jövök valahova. Oké, tűzni. Akkor nem kell. Mit mondott a csávó? Pillanat. Ha lőjjed, hát. Ha legyen a rendőr, akkor lőjjed. A rendőr. Egyelőre egy darab jetski van egy emberre. Nem, baj az. Hát jó, ez az egy ember az. De lőjjed, hogyha itt vannak figyel, akkor lőjjed. Nick, ne tartogassa a fegyvereket. A csávó. Gessz, és még applikációra kiírtad, hogy ne nyújjanak hozzá a Navi revolverhez, ami nem is a tiéd. Szóltam. De szánalmas vagy. Most mi van akkor? Azt mondom, hogy leveszel. Rá neked Livius van nekem egy. Nem, csak mondom, hogy egy ideig, amíg beraktad. Hogyha addig még valaki feljönne.
Csak az a baj, az nekem double action-em van. Az nagyon jó. Az rohadt gyorsan lő. Na, ez jó lesz. Jó, majd szólok, hát de egy ember menő. Van, arra de nem kell emelni. Jetskivel van szó. Egy ember, hát jött, egy embernél ne lőjön akkor már. Lőjjed. Mondja neki, hogy nem érünk rá. Jó, hogy ezt beszéltük, hogy egyből lőjük, amint itt lesz valaki. Meg eleve úgy van a városszabályzatban, vagy nem tudom, hogy ahogy megjön az első egység, akkor lőjük. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 5, 2, 1. Nulla. Feljött. Amúgy... Gyors volt. Lépve ki a jetskiset a picsába. De azt jön egy tengeralattjáró. Én leszarom, geci, nem fogok. Hollywoodi sztárhoz kell menni, bazd meg. Van heli is. Azon fog itt szórakozni, jó. És van három lövés a helibe. Három lövés van a helibe. Három lövés. És jött még egy FBI-os heli. Azért nem fogok jó kofizni. Ezt a hozzáállást teret. Kipéken? Piros pont. Hol van a tenger alatt járunk? Próba. És bal igazából. Nekik. Helyesek hol helyezkednek a... Tenger alatt járót látom. Még jó. Csak infózik. Helyesek hol van? Majd akkor szóltok, hogyha hátul megállt a tengeralattjáró, szóljatok, hogyha kiszáll az izéből, a tengeralattjáróból, hogy látjátok, hogy kiszáll, akkor szóljatok. Itt van még mindig az FBI-os heli, most próbálnak leszállni. Heli a parlamot állt. Mondom FBI-os heli. Parlamot tengeralattjáró, itt van a hátára. Lévősz felkészült? Mert hagyja, még ne lőj, még ne lőj. Ez itt van a motortérnél az izé. Még egy kört valószínűleg. Lőjük. Ja, ott járunk, megy kifelé. Heli, hol van? Egy hal. Szép. Hol? Hát. Geci, nem maradok az akcióról megint a hülyeségem miatt. De hogy hát az akkor indulj el a hajóhoz. Rám akart jönni a geci a helivel. Hagyjad, Lévius. Lévius, hagyjad már. Videsz, gyertek mögém. Majd ne buktasd a pozit, bazd meg. Hát jó, de ők csak az enyémet tudják, tehát nagyon véletlen vagy. Téged nem majd is tudnak azt összekérni. Majd most fognak jönni. Az Magyko az ember, hogy kiszedtél a heliből annak a hullája. Hol van? Biztos, hol lesz ott a víz alatt? Ja, hogy a heli van alatt. Ezt egy kicsit csak itt a motort ért, akkor majd szóval most azt jelent felfele. Egy hajót kéne kitisztítani, hogy bele... Motorcsónak ott látod, hogy jön az elejéhez. Motorcsónak is. I see. Egy ha... A hátuljánál följöttek? Nem, itt a motortér. Anyósát lőttem a hajót. Láttam. A gyere vissza. Dehogy is, nem. Egyéb függőség. Én jaktetején vagyok. Jó, hát engem elkapott a függőség, mikor lőttem volna vizet a anyóst, bazdmeg. El is. Tudok enni? Lőnek a hajóval. Még egy hajó, kettő hajó van már itt a motorcélnél. Jó, ne buktad. Ott volt Ghost, láttam Ghostot. Jött a repcsivel. Szevasz Ghost. A civil hajóban nem rendőr van, ugye? Nem szállt le. Szólók, ha lesz szállt. De mindegyik hajóra lőjük. Ami ide jön közel. Még ne lőtt, Lévius, még ne lőtt. Így sokkal könnyebb irányítani. A kibaszott embert. Mi a fasz csinál a rendőrnek? Felszöktettem. Vár felugrani a jachtra. Azaz, mondjad, csak hallgatunk hozzá. Csak közben figyelne. Ez eddig miért nem jutott eszembe? Jó, szóljál, hogyha valamelyik feljött a hajónak a motorcsi. A tenger alattjáróból még nem szálltak ki, én látom őket. 11. És így nem is úszik fel. Nem, Marki, hátrébb megyek. Két motorra. Mennyi. Még egy hajó. Hallottam valakit gurulni. Azt lehet én, sétáltam. Akkor már senki nem bírja a picsámat. Nem tudnak oda menni. Matko, nem tudnak oda menni, szólok, hogyha fölmennek.
szólok, hogyha van heli, és akkor oda megyek hozzád. Dani, te valami pozit a hajókról. Az baj, hogy a... Hát... mászkálnak a tenger alatt járók, már van kettő is. Jó, itt van az egyik az elején, el azt látom, én pózik. Másik mind a két hajót van motor térő. Még nem szállt ki tenger alatt járó. Amúgy okay, azt bírom egyébként nagyon, hogy a tenger alatt járó, ha nem lenne golyó álló, akkor senki nem használná, bazd meg. Tudzi. Nem megy a testkamerám, jaj, gyors vagyok. Nem tudom miért lövöm, amikor el sem megy odáig a tölkény. Jó, hogy a hajóban nincsenek lövészek. Meg kell állniuk és ki kell szállniuk sofőrből. Hát igen, már az anyós nem kilőtt. És én unatkozom. Akkor csináld azt, hogy a jakt egyik oldalán kiugrasz, átúszol a jaktat és a másikon jössz föl. Az jó tax. Ki nem öltözik ennyire? Nem akarsz mászni az egyik jakthoz? Vagy nem, az egyik rendőrhajóhoz is fölmászni rá? Nem, mert simán kilőnek, mire felmászok. Ó, ne tényleg, Heli. Visszavonulok. Macska, jövök hozzád. Én is bebújok. A ghost itt repülget. Ghost, hallod? Bombázz már le! Dehogy! Ghost, bombázz le! Elrepülök alatt a fejjel lefele. Hol a heli? Jó, én forzatok ki, hol van, aki kint van. Elné ilyen ghost is. Repülő, meg, vagy ha heavy pisztolyom lenne, olyan könnyen ki tudnám. Macska, hol a heli? Tárolóban van heli. Egyik tenger alatt járó a... Itt van motortérnél. Látom. Itt van motortérnél. Itt van egy, még nem szállt fel, még benne van. Hogy még a vízbe van? Aha. Még nem szállt ki. Ja, azt látom, hát az nem is fog, az csak infózni van ott. Azt hiszem, hogy a folytású repülőgém adja el a jogtengszerét. Mert hanem mi lesz? Sugár hajtású repülőgém. Utolsó érgeci. De Gószi, téged úgy se tudnak onnan kilőni. Nem hát, utolsó érge heliben. Felmegyek a... Hallok, Jesse, hallok. Próbál előni idáig a rendőr. Olyan édesek. De nem érti, hogy nem tud idáig előni. Jó, azért nem kell buziskodni. Valakinél van egy kis plusz lőszer. Jöjjenek ide. Wow, Pink Mester! Tényleg kamera? Úgy szeretem, hogy... Úgy szeretem, hogy úgy kihasználják ezt a vizét, ezt a tenger alatt járó. Hát, de még mindig nekünk van a nagyobb előnyünk. Leszállt elég a mólóra. Okay, de vagy már a harmadik... mi az? Vagy már a harmadik... ha nem ennek golyóálló, akkor már három vagy négyet kilőttem volna, bazd. Mindig, ha látjátok, hogy kiszálltak, szóljatok, hogy szálljak be. Kivált majd szólok, megfózok már. Na, most gondolkodnak? Vagy mi a fasz lesz? Most gondolkodnak, hogy hogyan jöjjenek föl, bár nem tudom mindig. De van valaki a motortérben, ki miatt nem tudnak fölmenni, vagy mi? Azt hiszem a tenger alatt járó. Nem biztos. A tenger alatt járó mit akar amúgy? Egy közülünk van valaki a motortérben? Igen. Ketten is vagyunk. Azért, akkor azért nem mennek fel. Az egyik hajósofőr majdnem meghalt. Ez mit csinál? Próbál felugratni az ilyen jakra. Ennél nyomorék a rendőrt nem láttam. Még. Összegyet kell vagyok már kérem. Már kizegyvétel. Amúgy a jobb, kinézek itt jobb oldalt, és ott van egy hajó messzebb, ami nyomorékoskodik konkrétan. Egyszer beszáll, egyszer kiszáll. Fel akarnak ugratni, geci. Ezzel jövök lefele. Na, ugrassanak csak a motort érve. Tudják, mit fognak kapni.
Hadd ugrasson be. Ajjaj. Mindenki legyen suttogásra, amúgy is szólok. Felmentek? Felmentek? Az egyik a jó hal. Egy esik. Nem, és éjjel. Mégsem. Mi a szar? Nem, hogy mostanában én is annyi fejest osztok, nem hal bele sejt. Az a baj, Léviusztal nagyon nem család. Látjuk őket. Hát, sem majd akkor látjátok, amikor bejönnek, de nem fognak bejönni egy hamar. Az, hogy felmennék a ami felmennék a hajókra, ne értsétek félre. Csak mielőtt lőhetnék, le kell vegy a tankot, és addig simán lelőnek, az a baj. Hát, ha akarod én is odaúthatok az egyikre, csak nekem nehezebb. Próbálnak felugratni. Honnan lő engem? Ja, látom. Ja, látom. A helikopteres nem úgy néz ki, aki mozog még. Meg akarja tolni a segít. De ott, hogyha ebből kiszáll úgy, hogy elteleportál az oldalára. Ugrat fel! Nem, megáll. Mik a buzik ott terít van. Oda ajaj. A hajó jakthozna. Mark, majd megpróbálom lőni a hajót. Van egy ötletem. Kimegyek a partra, hogy levegye az izét. Azok távol lévő hajós miért próbál mindenkit lőni? Levegye a ruhát és visszajök a víz alatt. És felmegyek a hajókra. Ezt hátba lövöm őket. Nem unják. Nem. Ja, beszállok a helibe és elmegyek egy hajóért amúgy. Hogy ott áll benne? Most már följelhetnének amúgy. Hova úszol, Dani? Menekül! Kiszállt az egyik. Hol? A motort értünk. Valaki kifutunk rá? Ne, hogy kifussatok. Azt mondta, hogy célhozni kéne megtalálni. Valószínű fut a jobb kezesen, de nézzétek mind a két oldal. Köcsém, figyelm jobb oldal. Leszálltam a repülővel, mert... Az dobja a püstöket magára. Ott vannak jobb oldalt amúgy. Én motort jövök ki, nézve a jobb vagy bal? Jobb. Nem látom. Hány ember van az? Van egy a lépcsőn éppen. Amúgy, jobb oldali lépcsőn hátulról nézve. Nem látom. Egy volt szerintem. Ja, az én voltam, de hol vannak a rendőrök? Hát, előbb ott volt jobb oldal. Itt a motor tére lé. Csak majd bedobni egy smoke-ot. Ja. Lenni a víz alatt nincs semmi ügyetlen. Jönnek oda közelbe. Micsoda? Na. Hajrá, bazmi. Vedd le, kösz. De hol van a sofőrje? Jó kérdés. Fönt, lépcső. Hány lövés kell ennek zászló? De nem jó, mert elő is kell nem venni baj, a fegyvert. Ez mi? Marki rá. A baj lesz, bazd meg. Én is attól félek. Nagy volt van nálad egy hajó. Á, geci, ezt hogy lehetne összehozni, hogy jó legyen? Kilóg a feje, Lévi. Kilóg a feje. Esik, nyugi, esik. A hajó. Az kivégeztétek. Kicsit fogom meg próbálni kell tapolni. Nem jó most, nem. Majd te megáll itt egy hajót. Azért rendvédelmi is hajó? Dánia, mi a helyzet? Minden jó. A messzeségben megvan állva egy hajó. Velünk szemben. Ez a fatos volt a geci. Ez volt múltkor az, aki kurva anyázott. Most azt mondta, célozni kéne megtanulni. Feküdt ahhoz képest, nem? Mondta neki, mindjárt, és akkor azt mondta, hogy csítuka legyen. Na mondom, mindjárt csítuka lesz. Ú, Dani, csak nem azt csinálod, amire gondolok, hajót bérel? Közeldig egy hajó. Ajjaj. Közeleg. Dani, járd el az izét. Járd el az öreg horgát. Valaki megpróbál a ribbán. Előről. Kinézek egyet, mit szólt? Kinézek. Jó. Na, akkor én is. Na, nincs kincsenki. Fussunk is daránk ki. Hajóba van. Jó, akkor fussunk is daránk ki, mindenkit zászlóhoz mondom. Hajóban vannak, nem tudok kidarálni. Marki. Neved már elő a fegyvert.
Valaki hajó, ide hajók közel, hajók közel vannak? Nem, a hajók nem, nincsen közel, ezért nem érdemes kifutni. De lőnek, folyamat, ha kijött. Folyamat lőnek, ha kijött. Hallok egy hajót itt a közelben. A motort ér. Valahogy ne hajóból lőnek, hajóra kéne váltani. Jó, hogyha közelünk egy hajó idején a motortérhez, akkor azt szóljuk. De ahol van a... Hát az nehézkes lesz, oda menni hajóval. De hogyha valaki itt van előttünk, azt szóljuk. Hogyha mégis valahogy ide kemerünk. Hogyha elmennénk helikopterrel... Offos. Már mi nem, csak elmennénk a múlóig. Közben ti álljátok be a váróba, tudod? Az lesz majd... Álljunk, és közben a várunk. Hát még a képemet is megosztom neki. Lesz már valami? Macskó el vagy? Közelednek a hajók. Egyik megy a motortyőből kinézve balra. És nem jobbra. Nem jó, függőség. Ha függőség van, akkor nézd a szemedből a világot. Akkor jobb esik. Ez kezd egymás tőle, kérem az odám. Kelly, le akarsz szállni. Ezek mennyien van? Helyi, hol akarna szállni? Már elkergettem. Szerintem egy meg volt, nem vagyok benne biztos. Leszállt az izére. Harcra. Dali, neked most milyen harci terved? Leszállt a heli. Ne! Hova? Milyen vagy bazd meg? Hallanák, hogy leszállt. A partra szállt le, droppok le. Így hallani a helyét? Dani, te hol? Nem hallom. Nem tudom elővenni a kibaszott Dani kormánynál a kibaszott fegyvert. Jön a heli. Gondolja az De most próbálj meg nem lőni a helit, hát ha leszáll, és akkor én itt vagyok fönn. Ki tudom lőni. Eddig csak engem látom. Egyik meg valójában nem tudom. Heli, hova akarod szállni? Hát, itt lesz mögöttem. Egy heli van csak. Az egyik rendőrhajóban én vagyok. Melyik? Ja, melyik itt amit van most hátul, ja. Aki most itt van motortén, ez a rendőrhajó. Így van. De én mindig, hogyha ide jösszel, nagyon kell. Hú, szia, Dani! Dani, mit látsz innen kívülről? Rendőrheli a mólón. Köszönöm. Leállította a rotor. Valaki megbújjunk itt a idő mögött? Amúgy lehet az kéne, hogy... Van egy ötletem, figyeld! Jövök móló! ...izért hajóért. Nem? Biztos, hogy nem hajózok. Miért nem? Az a baj, rossz helyre célzol neked véged. Ezek velem foglalkoznak, már az három hajó jön utána. Alkossunk már. Hát nincs is senki. Hát ez tényleg nincs is. Hát ez tényleg elvittem. Vigyázzatok, mert Heli megint fent van. Hol, tetőn? Levegőbe. Most lenne lehetőség Helivel kimenni mólóra. Kossz, hogy vagy? Getsz, hogy megy ez a hajóhoz. Nem gólt túl érte. Hát, igazából lehet, hogy felszállok a helivel. Nem, hanem úgy kéne mennünk a tudra. Még van idő. Ez kecsem a hajóból figyel. Ne, zárva van a heli. Hát beszorok. Fixedívius zárt. Nem tudok oda valami felugrani? Jaj, ne, hopp. Nem, én zártam be. Fel akarok ugratni valahogy maulóra. Márki, ha jobban megyünk, összevesztünk. A füstölő helit is bezárta valaki, tényleg kiége. Hallok egy hajót itt a közel. Kinyitottad, akkor jövök. Na lássuk, fel tudok jönni? Én vagyok az. Nem, jön egy hajó itt a jobbon. Nem tudok felmenni, Geci. Dani, nem? Ez én vagyok a hajóba itt mellettetek. Hát nem de ti most mentek el a helivel, vagy mi? Nem, ez én vagyok egyedül, van egy ötletem. Azt szerintem esett.
Nem, csak kiugrott. Srácok, most lehet azt hiszik, hogy elmentünk amúgy. Hát most már nem melövünk. Lőjtek ki a kerekét, lőjtek ki a kerekét. Jaj, kecs, ugyáz. Még kicsit darált az utazásit. Élek. Sajnos. Szerintem elütöttem az egyik rendőrt hajóval, miközben ugrott ki belőle. Jól tetted. Nem úgy nézik, hogy... Azt is elütöttem amúgy? Láttuk rendőrt a móló felé. Dani, beülhetek mellé? A hajóba. Hát nem tudom, szétlődnek mire leszállsz. Esett egy. Nice. Annak elvigyük, nem esett. Vigyázz, a társa, de a társa az megy. A társa vett a hajó, vigyázz! Jó. A kis köcsög. Én tudod, hogy járok elvig. Marki, gyere. Tengerül, hogy járó, hány személyed? Itt fölragadt, bazd meg, az beragadt, hagyd a picsámba. Akkor Marki, elébe szállunk is, hogy csinálj. Elégyel, hozhatnál nekem lőszert? Neked, macskó? Aha. Menjük el. De arra menjél, amerre nézek! Hát hova mész? Öcsém, ez a játék! Én leszek tenger alatt járóval. Végigezzük már ki ezeket, már rég kilőhettek volna. Mondom, helyvel oda menjünk végig. Hajóval. Tani, hol vagy a hajóval? Beszállok mellé. Marki, menjünk el vízni. Geci, körben van véve az egész hajó, izé, rendőr hajó. Szerintem kéne menni. Na, Róki, Róki, tőd macskó. Csilles, üres heli, ma az el tudunk menekülni. Aki el akar jönni, azt én elvihetem tenger alatt járóval. Amúgy akinek menjetek. Engem miért megyek a rádióval? De nem akarok, ne, hát darálok, bazd meg, darálj. Engem miért megyek a rádióval? Nem megyünk el, tényleg. Hol a tenger alatt járó? Jövök, csak ülj bele, én itt maradok. Hogy visszük a vízre, Kecs? Ja, itt vagy, jó. Még mindig nem kaptam lőszert. Adok egy. Kecs, ez úgy megyek víz alá? Erősen gondolod, kontrollra. Följön is shift. De miért nem tölt újra? Hallod? Ki van a tenger alatt járó? Én megyek el. Az ászló. Na. Applikációra följön. Ezekben a Disney rendőrhajókban vannak amúgy itt? Nagy foldal. Őszintén szerintem nincsenek. Nem is jöttem közelben hozzá, maga nincs. Amúgy most simán ki tudnánk hajózni, nem? Hát amúgy simán, persze. Idehoz... Ez én vagyok, és aki jön... Ez én vagyok, és aki jön mögöttem, az rendvédelm is. Jó, várj, Dani, beszállok hozzád, azt kérdezem. Jön errefele, csak szólok. Nyomjuk! Kidenest! Menjél, Dani! Livius, csak te lőj, jó? Jó, akkor most csak én lövettem, hogy maradjon belőle. Ajaj, az... Az úgy nem buri. Kiestetek, szerencsétlenek! Elkoboztam egy rendőrhajót. Leugrok. De én is rendőrhajóba vagyok. A vízben nincsenek rendvédelmisek? Itt a móló alatt?
Jó. Szerintem lelőtte az egyik önket az egyik rendvédelm, és meg kezdte el kipakolni testét. Valaki él még? Én élem. Ez a rendőrhajóban ki van? Most a mólóhoz jött. Akkor nem. Jó, kilövöm a maradék rendőr. Ez a... Azt hogy lehet, hogy jakton senki se él? Lehet, hogy följöttek. A jóba vagyunk. Jó. Milyen vagy, bazd meg? Lévjünk szél. Több rendőr. Akkor mehetünk haza. De még itt egy rendőr, Dani, néz. Vagy, látom, csak indultak a fegyverrel. Nem lesz könnyű elkapni. Lettünk egy heli. Így idő után csak elfogy a benya. Én megálltam tankolni, Dan. Molon kilő. Hát az hülyeség volt. Meg. Nem bírtam átbelőni, geci. Egy rendvédelm is a vízbe van. Nagyon, nagyon sok lőtt sebbel. Hol látod? Alattam van a mólón, ahol van a lift. Ja. Jövök. Jó, már mindegy. Ilya kapta? Már pihizik. Nice meló, nice meló. Még gyorsan leúszunk érte. Kedven a hajóban. Ennyire fosik tőlünk ahol? Mi te hol vagy? Azt tudom, mi az IC neved? Mi az IC neved? Kapjuk már el ezt a hajós. Hol van Livius? Akkor ő feküdt. Szia, te ki vagy? Vigyázz, hogy lövöldözések vannak, menj innen. Ja, akkor téged akarsz kikapakolni, az előbb a sheriff, értem. A helivel ki van? Ezt szerintem, mint a víz alatt vagy, bazd meg. Lőjük már le ezt a rendőrt, bazd meg. A két köröz. De nem tudjuk. Hozz közel a mólóhoz, ha tudod. Megy arra. A Livius nem látod valahol? Kecs, itt kell legyen valahol a Livius. Sehol, már... De gyere ide fel, érezzetni. Gyere ide fel, hát ha látod, mert én nem látom. De ember, nem látszol! Hát fogd már fel! Hát hiába infózol, meg MG-zel! Öcsém, hát ki nem szarja le, mi van a zsebedbe? Hát hol nem szarom le? Mindenhol leszarom, érted? Mindenhol! Egy milliárd van nálad, azt is leszarom, geci. Hagyjál már békén, bazd meg! A nem létező bugos testedet vegyen fel, hova? Hülye gyerek. Na most nálam van a másik rendőr. Hát kiégetsz, geci. Látod, hogy nem látszol? Hát de látod, hogy nem látszol? Kiki, nem MG, mert a sheriffet én lőttem le, miközben próbálta pakolni a láthatatlan testét a társamnak. Nézd vissza a streamet, jó? Jövök. Csak köszi. Elpakultam, mert elfogyott. Mielőtt meggyanúsítasz minket MG-vel, légy szíves.
Ha most jöttél, akkor ne egyből izé mondjad a magadét. Kösz. Nem tudom kiszedni a víz alól, úgyhogy mindegy. Kilőtték. Mindegy. Szép volt. Ja, húzzunk meg. Aki halt, aki nem. Aki kaptam arra. Good job. Megvan Livius. Na, az is jó. Mi legyen, vigyem kórház? Mi baja lehet? Csak vedd ki a cuccait. És... Szeretet a 10 fölött van a számla miatt. Igen. Házba máshova is be lehet menni. A Lilla van robbanva. Ez egy jó kérdés. Nem mindenki zárja az ajtót. Akkor elvittem. Mi? Jöhet. Én meg azt hittem, hogy ütközött egyet, azt közben csak le akart menni a lépcsőn. Ezt még megvárom, mert ez nagy varázsló, hát ha csinál valamit még. Szerintem nem is rendvédelmi is használt ezt a kocsit. Nem? Az egy rendvédelmi is lenne? Csomagtartóba kiveszem a ruhámat. Átöltözök. Jó Halló. Napot a rendőr úr! Jó napot! Elkérhetném a teljes nevét és a jelvény számát? Persze. Charles Vito hashtag 2575. Köszönöm. Carlos Vito. Jó, ennyire, hogy elkérte. Ja, csak érdekelt, hogy ki maga. Hogyha mentek, akkor csau. Hát lassan is felnézek kicsit a levegőbe, lássam, hogy ott milyen a levegő. Ez jó volt.
Ti is élveztétek? Mert én is. Oh. Nagy rafinált. Na menjünk kicsit adminkodni, srácok. Azt mondjátok. Mit nézek? Mit nézek? Na. VOD nézőknek szia! Ha admit akartok, admit akartok látni, gyertek Twitch. Csőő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